A számítástechnikával pontosabban akkor még nem tudtam, hogy ezt így hívják, tehát maradjunk a Commodore 64-nél, tehát ugye az így, vagy ahogy a nagymamám hívta a Commodore, ugye ez az ő gondolatvilága volt. Ezzel Párizsban találkoztam, ugyanis nekünk ott lakott egy rokonunk, és egyszer meglátogattuk, és azt emlékszem, hogy miért, de arra tisztán emlékszem, hogy én már akkor szerettem volna egy Commodore 64-es, de hogy így honnan tudtam, hogy nekem arra szükségem van, azt nem tudom, mert voltam 9 éves, és valószínűleg olvastam róla valahol, vagy valaki mondta, hogy ez egy jó dolog, és hát én ott rábeszéltem a édesapámat, ő volt a pénztáros, hogy akkor vegyünk egy Commodore 64-est, de akkor már mindjárt flopival. Ha most ez 84-ben volt, azért az elég jó, azt gondolom. Tehát ugye ahhoz képest, hogy ugye a Commodore 64 az ugye 81 végén, ugye 82 elején volt, egyáltalán bárhol elérhető, és akkor is a legtöbb embernek magnója volt, kazettás setuppal, nekünk viszont flopping. De nem volt én egyszerű, mert a gépet azt szépen összecsomagolták, marha jól nézett ki. Nem is tudom, hol vettük, talán a Lafayette áruházban, valami ilyesmi rémlik, és nagyon jól nézett ki. Hát én egyébként még nem láttam sohasem azelőtt rendes személyi számítógépet, és nekem egyáltalán már az, hogy ezek ilyen dobozban van, és nem értem, hogy pontosan mi, de tök jó lesz, ez nekem nagyon izgalmas volt. Akkor hazahoztuk, hát a vámon ült egy ideig, mert ott is gondolkodtak ezen, hogy most ezzel mit kell pontosan csinálni, aztán később hazahozhattuk, és akkor így lettem először, vagy így lettünk először Commodore 64 tulajdonosok. A családban először ez a nagyon drága messziről jött cuccnak az állapotát vette fel, úgyhogy az édesapámnak a dolgozószobájában az íróasztával szemben kapott helyet, ahol aztán semmilyen egyéb tevékenységet nem lehetett rajta végezni, amit én ott úgy kíváncsi voltam. Akartam, csak ott nyomogatni lehetett az ő jelenlétében. De hát ott már kijött a generációk közti különbség, mert nem is tudom, szerintem egy pár hónapnyi Visual Basic-ben történő rajzolgatás után, vagy Graphic Basic, nem, mi is volt annak a neve? Szerintem Graphic Basic, de nem ugrik be. A lényeg az, hogy lehetett paraméterezni, köröket rajzolni, egyebeket, és ez szépen egy programmal le lehetett rakni. Egy családi fotót raktunk össze, arra emlékszem, és hihetetlenül lassú volt. Tehát az valami őrület. Tehát amíg ott kirajzolt egy kört, meg 2 pontot, mindig előről kezdte az egészet. Borzasztó volt. Na, és ezt édesapám megunta. Úgyhogy idő után az történt, hogy már nem nagyon foglalkozott velem, aztán átjöttek a haverok. Emlékszem, hogy egy nagyon kicsi kis Videóton tévén néztünk, azon a nagyon-nagyon picikén, amin alig lehet látni valamit, és azt körbeültük, aztán pár hónap, talán pár hét Wizard of War-ozás után az a döntés született, hogy ez a gép ez menjen innen el, mert nem lehet tőle normálisan dolgozni, és így került át a szobámba. Szerintem a családom, vagy legalábbis édesapám innentől számítja azt az időszakot, amikor én reménytelenül elvesztem a értelmetlen dolgokban, és nem tanultam meg semmi tisztességes szakmát. És hát akkor elindult ez a dolog. Eleinte barátok jöttek át, akik még nem láttak ilyet, aztán megjelentek azok a barátok, akiknek már vagy volt gépe, vagy már hamarosan lett, és azok közül is osztálytársak például jellemzően nyilván, és azok közül is kiemelkedett Szabolcs barátom, Szab, akivel később egy csapatban is a Pride-ban együtt tevékenykedtünk. Most már azt mondanám, hogy dolgoztunk, akkor még nem értettem, hogy ez az valójában. És ott sokan jártak, például Récei Géza barátom is, Rucus, akik azt hiszem, hogy a testvérével együtt valami, akkoriban mindenkit cracking service-nek hívtak. Hát azt hiszem, hogy ők voltak a Rucus cracking service, én meg az Arthur cracking service természetesen. A logóm az nem volt, azt hiszem, de valami de mindenhol igyekeztem kiírni, ahova csak lehetett. ACS, igen. Na, és akkor úgy ő sokat járt hozzám, és akkor nézegettünk mindenféle játékokat, aztán ugye elkezdett érdekelni azt, hogy hogyan kell őket megtörni. Mert hát ahogy van az, hogy egyrészt azzal nem lehet örökéletesen játszani, meg ilyenek, másrészt, hogy miért nincs ott az én nevem is egy játék elején, tehát hogy van az, hogy csak a másé van ott. Be kell valljam,
hogy egy-két nagyon ilyen lamer dolgot is csináltam akkoriban. Tehát azért az a szint volt, ahol ha megtaláltam valahol a kódban, hogy kell beírni az én nevemet másnak a neve helyére, akkor én már boldog voltam, hogy ott, amikor bejött a játék, el is mentettem, akkor ott már én voltam kiírva, nem valaki más, úgyhogy hát így indult körülbelül az egész sztori. Hát nagyon szórakoztató volt mostani szemmel nézve, hogy igazából szinte semmihez nem lehetett hozzájutni. Szerintem tök jól elmondja a helyzetet, hogy a floppy lyukasztóval rendelkező ember, az már volt valaki. Mert hogy ugye a floppikhoz, annak, aki esetleg nem tudja, elmondanám, ugye az, hogy egyáltalán a floppy-ba egy találmány az, hogy a másik oldalát is lehet használni, nem csak az egyiket, és ez ami ugye duplán nyer az ember vele, akkoriban sokat számított, amikor az embernek volt 2 doboz flopja, és azon gondolkozott, hogy mire mit tegyen föl, meg mit töröljön le, ami még kell neki, csak a hely is kell. Na és akkor, amikor elindult ez megfordítjuk a flopikat, és a másik oldalra is lehet írni, akkor ugye a sok lémer az mind ilyen papírlyukasztóval próbálkozott. Én viszont meggyőztem a szüleimet arról, hogy én egy professzionális szakember vagyok, tehát nekem egy rendes lyukasztóra van szükségem, úgyhogy nekem már volt ilyenem. Akkoriban egyébként nem tudom a pontos időpontját, de mondjuk úgy, hogy a templomok közül kiemelkedett az egyik ilyen, a 2C Balzak utca 35 számú valami, amiről reklámok is szóltak a tévében. Szórakoztató, hogy most azt hiszem egy vietnámi étterem van a helyén, és nem olyan régen ott kajáltunk, vagy beszélgettünk, és pedig körbenéztem, és azon gondolkodtam, hogy hol voltak ebben a helyiségben a Commodore 64-esek annak idején, meg a játékok, amit nem értettem, hogy emberek miért vásárolnak meg pénzért. Ez volt a másik jellemző probléma, hogy az emberek nem nagyon vettek semmilyen játékot. Hardware-t igen, de szoftvert nem. Kis megjegyzés, hogy még a mai napig is valami miatt tartja magát, úgy veszem észre ez a gondolkodás, tehát hogy a magyarok egy jó része még mindig eszköz szeret kapni, amit így meg tud fogni, és a szolgáltatások meg a szoftverek azok még mindig egy kicsit másodrangúak, hogy azért nem akarok fizetni a szellemi tulajdonnak ezzel a formájáért. Szóval akkoriban ez nehéz ügy volt. Emlékszem Vix barátommal, aki szintén Pride tag volt, egy fél nyáron keresztül kerestünk mikronyomógombot mindenféle helyeken, azért, mert akartunk csinálni egy reset kártyát. Ez is nagy dolog volt, hogy ne kelljen állnunk kibekapcsolni a számítógépet, hanem simán le tudjuk resetelni. És meg volt a kapcsolási rajz, őt össze is rakta volna, csak mikronyomógombot nem találtunk hozzá. Az is jellemző volt, hogy ebben az időben az általános iskolákban már valami bizsergett, hogy érezték a tanárok, hogy ez a számítástechnikával kéne valamit csinálni, mert ez a sok gyerek itt nyomul. És én például jártam számítástechnika szakkörre, ami nagyjából abból állt, hogy volt azt hiszem egy orosz tanárnő, aki akkor képezte át magát számítástechnikai tanárá, és nagyjából egy olyan negyed leckével járt előttünk, olyan szempontból, hogy volt neki valami könyve, viszont mi meg mindent tudtunk már a rendszerről. Úgyhogy nagyjából úgy néztek ki a számítástechnikai ilyen szakkörök, vagy nem tudom micsodák a suliban, hogy ő ott valamit mondott, amire senki nem figyelt, és mi meg játszottunk, töltöttük be az alkalmazást, mindenki hozta az új izéket, kazettákat, flopikat, ilyesmiket. Volt, amikor azt hiszem be is vittem én is a gépemet talán, hogy legyen valami normális gép is bent, mert az sem volt annyira jellemző. Ugye az sem volt annyira jellemző, hogy sok különböző gép típus lett volna. A Commodore 64 az azért egy nagy dolog volt, hogyha valakinek volt ilyen. Ja, és egy nagyon fontos dolog, mikor Párizsból jöttünk haza, akkor még 2 dolgot vettünk Párizsban. Az egyik, az egy eredeti Commodore joystick volt, tehát nem ilyen valami, quickshot, akár eredeti Commodore joystick volt, rémesen szar joystick, tehát itt valami szörnyű. Akkoriban a játékok között volt néhány ilyen joystick gyilkos mint például az Olympic Games, meg ezekre emlékszem, hogy ilyen Summer Olympics, meg ilyesmi, amit így gyakorlatilag kinyírt bármit. Na és ez a Joy, erre emlékszem, a Commodore joystick az annyira vacakul volt megcsinálva, hogy egy-egy játéknál egyszerűen a kezedben maradt a felső része. Tehát, hogy így játszottál, vagy így kibújt a kis gumia izéből, és így ketté jött a játék közepén. Úgyhogy nem sokáig használtuk. És a másik dolog, amivel én nagyon sokáig über király voltam a környezetemben, az egy Load Runner játék volt, cartridge-on.
ami C64-re nagyon ritka volt akkoriban, tehát így mindenki ugye lopott játékot, meg tech-szerzett játékon, nem is hívtuk lopott játéknak, nem az volt, hanem csak kaptuk, megadtuk egymásnak, tehát szó nem volt lopásról. És maga a cartridge az viszont fantasztikus volt benne level editor, tehát lehetett szinteket szerkeszteni, és az akkori törésekben nem volt benne a level editor, tehát az egy nagyon extraság volt. Egy idő után színnek neveztük már, azt gondolom, ezt a valamit, egy ideig még nem. Nekem ez két fázisban jött. Az első fázisban inkább a játékok voltak a jellemzőek. Nagyon szerettem játszani, mai napig is nagyon szeretek játszani. Játszottam sokat, sőt, erről még megvan a dokumentációm is. Vix barátommal a Commodore világba egyszer bejutottuk egy publikációval, az Aliens nevű játéknak a végigjátszását írtuk le. Én írtam a szöveget, Vix rajzolta a térképeket, rendes térképeket csináltunk, a kódokat megfejtettük, amivel lehet ugrani ilyen talán szintek között. Szóval nekem a játék jött, és volt egy ilyen nagyon rövid időszak, aztán 1 vagy 2 év, amikor meglepő módon én úgy döntöttem, hogy nekem ez az egész nem érdekel. Tehát egy pillanatra kifulladt nálam ez a dolog, és aztán visszatértem hozzá. És hát ami vonzott ebben az egész dologban, az az, hogy ahogy egyre többet ismertem meg a gépről, egyre többet ismertem meg arról, hogy miket tud, egyre mélyült ez a terület, vagy egyre több lett, egyre több dolgot tudtunk csinálni, vagy tudtam csinálni benne. Az hamar kiderült, hogy én nem leszek jó kóder. Tehát, hogy én pontatlan vagyok ehhez, meg türelmetlen, meg nem tudom, matematikában is rossz vagyok. Tehát, hogy ez nekem nem. Viszont az, hogy valami dizájnos legyen, jól nézzen ki, jól szóljon a zenéje, stb., az sokkal több érzékem van. És akkor így nem emlékszem egész pontosan, de az minden esetre gyanús, hogy az egyik osztálytársam és a legjobb barátomból lett végül is a 2 másik csapattag. Nem tudom, hogy kinek volt az ötlete, hogy csináljunk csapatot, de végül lett egy csapat, lett még mellénk egy másik grafikus srác, az Olli. Zoli volt a becsületes neve, és Oli volt a szín neve. És még később a Krisztián, a Krúl csatlakozott hozzánk, és így mi 5-en voltunk a Pride nevű csapat. A mai értelmezésben azért egy eléggé furcsa, színes színvilágú logóink voltak, tehát ma már nehéz lenne egy ilyennel, hogy egyértelműen számítógépre asszociálni, egy Pride és mindenféle szivárványok. De akkoriban nyilván még nem volt ez a mozgalom. Mi egyébként a U2 együttes ilyen nevű számáról kaptuk a nevünket, és az oroszlán falka értelmében értelmeztük a Pride-ot, tehát nem mint büszkeség, hanem mint egy ilyen falka, hogy mi itten együtt csináljuk a dolgokat. És amire tisztán emlékszem, hogy játékokat törögettünk, de nem az volt a fő fókusz. Tehát nekünk valahogy mindig a legelejétől kezdve inkább ez az együtt dolgozás, együtt alkotás, ezeknek a demóknak, később elkezdtünk demókat írni, ezeknek a demóknak aztán később játékokat is írtunk, ezeknek a megalkotása, elkészítése, ebbe a kihívás, hogy beleférünk a raster időbe, az volt az úr, ugye, hogy itt az 1 megahertzből mi jön ki, és akkor ott, hogy belefér-e a zene, nem fér bele, és a többi, és a többi. És valahogy, persze egy utólag, talán ezt már mondhatom, valahogy úgy éreztük, hogy mi egy ilyen nagyon intelligens csapat vagyunk. Úgy az átlaghoz képest. Tehát, hogy például soha nem vettünk fel új tagokat, nem rúgtunk ki senkit, nem voltak ilyen botrányok. Akkoriban a színen ez volt, ilyen 10-valahány éves gyerekek, adrenalin, meg az ego ottan bennük össze-vissza föllement, meg a tesztoszteron növekedett, meg ilyesmi, és akkor úgy, ja, mert természetesen nagy részt fiúk voltak, tehát ugye az nyilvánvaló, tehát volt 1-2 lány, azt nem értettük, azt senki nem értette, hogy kerültek oda. És valahogy mi ebben az egészben megtartottuk ezt a koherens dolgot, mi így kezdtük, Krisztián csatlakozott egy picit később, de mi így kezdtük, és így is maradtunk egész a végéig. Nem vettünk föl senkit, nem olvadtunk bele senkibe, nem voltak ilyen nagy botrányok körül, ki kivel állt össze, meg kirúgott ki kit, meg kihekkelt, meg hackerésről nem is beszéltünk. Nem voltak ilyen trükkök, hogy valaki másik csapatba is bedolgozott, mert akkoriban ez azért nem volt ritka, hogy egy másik név alatt esetleg kódolt egy másik csapatban, és akkor ez nagy titok volt, hogy ő még kiknek. Na, nekünk nem volt ilyenünk. Az egyetlen csapat, akivel nagyon jóba voltunk, az a Faces volt.
A mai napig is a Faces-es srácokkal időnként összejárok, és valami egészen furcsa hangulata van az ilyen beszélgetéseknek. Tehát, hogy nem is tudom, tényleg együtt nőttünk fel, együtt gyerekeskedtünk, és összekötött minket valami, amit együtt csináltunk. Ezt nem tudom semmilyesre hasonlítani, és ez nagyon jó volt, de nem akarok még ennyire előszaladni. Tehát a lényeg az, hogy nagyon jól éreztük magunkat egymással, és így indult el a dolog. Egyértelműen a kreativitás vonzott a dologban, hogy valami újat lehet alkotni, és az nagyon érdekes volt, hogy valahogy nekem nem volt olyan élményem azelőtt, hogy így a semmiből valamit teremtsek. És azt vettem észre, hogy a Commodore 64-jel ezt meg tudom csinálni, és ráadásul nagyon messzire el tudok menni benne. Olyan élvezhető terméket tudok belőle gyártani, amit egyébként nem tudtam volna mással megcsinálni, sem a kezemmel, sem olyan művésznek éreztem magam tulajdonképpen. Egy dolgot tisztázni kell. Akkoriban az információ áramlás az gyakorlatilag szinte nem létezett. Tehát semmi nem volt, se internet, se semmi. Még modemek se voltak. Sehol nem lehetett rendelni. Volt valamennyi kis modem volt, egy-két ilyen BBS-es össze lehetett szedni, de nekünk nem volt hozzáférésünk ilyesmihez. Hiába laktunk Budapesten, az egyetlen, ami volt, az a másik ember, és annak valamilyen kapcsolatrendszere. Tehát teljesen logikus volt, hogy kicsit úgy, mint az ős időkben vagy a vadnyugaton, hogy ilyen csoportok alakultak ki, és ezek egymás közt intenzíven dolgozgattak. Az már egy kisebb csoda volt, ha valakinek az ismerőse külföldre esetleg már valamit csinált. Itt is volt, hogy valakinek a apukája, anyukája járt ki, ide járt, oda járt, volt több pénzük, és akkor tudtak esetleg valamit betelefonálni, valami külföldi BBS-re esetleg, és onnan dolgokat talál leszedni, de ez még a legkorábbi időszakban még ez sem volt. Tehát maximum postázgatás volt. Hát emlékszem, abban az időszakra a legjellemzőbb az volt, ugye a nagy swappelési időszak volt ez, amikor hogy küldözgettek egymásnak az emberek adathordozókat, és olyan mértékben spórolt mindenki mindennel, hogy a bélyegeket például lelakkozták. Emlékszem, a kedvenc mondása a swappereknek a "Send soon, stay cool, stamps back" volt, ugye, hogy jöjjön vissza a cucc, mert nem tudom újra felhasználni, és drága lesz a postás. Sőt, arra is emlékszem, hogy valaki egy olyan módszert talált ki, volt egy ismerőse a postán, aki valahogy a bélyeg ellenőrzés, vagy nem tudom, tehát a lényeg, hogy az után volt az illető, és oda be tudta tölteni úgy a csomagokat, hogy nem került semmibe annak a feladása gyakorlatilag. Szóval ilyen trükköket kellett csinálni, tehát ilyen tök logikus volt, hogy csapatokba álltunk össze, és mindenkinek volt valami ismerőse, akinek volt egy ismerőse, és így kerültünk közelebb más csapatokhoz, meg ehhez az egész ilyen másolgatós világhoz. Én megmondom őszintén neked, hogy én annyira azért nem rajongtam ezért a másolás dologért. Nem tudom, hogy miért, lehet, hogy azért, mert már a biztonsági szakértőben nem éledezett, vagy csak egyszerűen az igazságérzetemet él, de nekem valahogy azért annyira valamit nem stimmelt. Amit tudom, hogy nem stimmelt, biztosan, az, hogy azért az embereknek, bocsánat, hogy ezt mondom, de az ilyen átlag minősége azért nagyon változó volt ebben az egész ilyen diaszpórában. Tehát az valahogy voltak azok, akik ilyen nagyon furán viselkedő népség volt, de aktívan jöttek-mentek, csencseltek a mindenféle eszközökkel. Voltak, akik még pénzt is akartak belőle csinálni, az nagyon fura volt nekem. Tehát, hogy amúgy mindenkinek ingyen van, akkor miért akar érte pénzt kérni? És valahogy én próbáltam magam ettől távol tartani, de a többiek is viszonylag távol tartották magukat tőle, én úgy éreztem. És talán ez is segített abban, hogy nem keveredtünk bele mindenféle fura balhékba a swappelgetés, meg az ilyesmi kapcsán. Tanulni nem nagyon szerettem. Tehát az biztosan sokat segített, hogy ott ültem valami előtt, amiről úgy tűnt, hogy én csinálok valamit. Még időnként a leckémet is megpróbáltam a Commodore 64-jel megcsinálni, ez nem nagyon sikerült, de jól nézett ki. Tehát ugye az ölemben van a matematika füzetem, és ott valamit berhelek. Legalábbis a szüleimet biztosan meggyőztem róla, hogy én most fontos dolgot hajtok végre a számítógéppel. Legális utak azért voltak, csak egyrészt nem nagyon ismerték az emberek, meg teljesen irreálisnak tűnt. Tehát az, hogy az ember bemenjen egy boltba, és megvegyen egy szoftvert, ezt nem is értették. Tehát tényleg nagyon fura volt. Érdekes, nekem is akkor esett le, hogy ebből lehet, hogy lesz valami, amikor az egyik legelső játékunkat, amit elkészítettünk, azt ilyen public domainként adtuk ki. Pontosabban adta ki egy német
német ilyen számítógép újság mellékleteként jött ki public domainben, hogy kaptunk érte valamennyi kis pénzt, és akkor a többi meg ilyen public domain volt. Az ugye azt jelenti, a public domain, hogy úgy lehet terjeszteni, hogy igazából nincsen vele semmi egyéb, maximum a másolásért, hogyha akarsz, fizetsz, meg lehet fizetni a tulajdonosnak, hogyha akarsz, mondjuk így. Ilyen donationnek hívnák talán, ilyen adománynak. És emlékszem, hogy az első játékunk így kiment, és kaptam egy levelet, amiben ilyen gyöngybetűkkel, vagy gyerekírással volt, persze mi így gyerekek voltunk, csak nálunk fiatalabb gyereknek tűnt, gyerekírással volt egy nagyon szép levél, Németországból jött, és leírta az illető, hogy neki mennyire tetszett ez a játék, és hogy milyen jó volt, és bele volt celluxozva egy 5 márkás a levélbe, az aljára. És hát ezen teljesen meglepődtem. Először is nem is volt kevés nyugatnémet márka, érme volt. Másrészt az volt az első alkalom, amikor pénzt kaptunk azért, hogy mi csináltunk egy szoftvert. Ott kezdtem el először gondolkodni rajta, hogy lehet, hogy ezért tényleg valaki ad pénzt. Nem teljesen értettem, hogy van ez, de ott valami megindult bennem, hogy lehet, hogy ennek így hosszú távon lesz értelme. És szerintem nagyon sokat elmond a nyugat meg a kelet viszonyáról is. Tehát, hogy Nyugat-Európában már akkor volt olyan kisgyerek, akinek elmagyarázta a apukája, anyukája, hogy figyelj, hogyha használsz egy ilyen izét, akkor fizess érte. Szépen tedd bele a borítékba, a celluxhoz, és küld el nekik. Itt nálunk meg ez teljesen új volt. Úgyhogy nem nagyon, tehát volt legális lehetőség arra, hogy az ember vegyen, szóval senki nem vett. Plusz a kínálat azért eléggé vacak volt. Tehát ahhoz képest, hogy az ember mondjuk valahonnan szerzett anyagokat, és ottan válogatni lehetett, a 700 fajta válogatásból voltak olyan, mondjuk hackerek, inkább crackerek, akik összebraktak cuccokat, és akkor még egy menüből is válogathattam, és melyik játékkal akarsz játszani, vagy melyik programot akart használni, de ennek nem volt versenytársa a valódi piac, plusz senkinek nem volt pénze. Tehát ez így nyugodtan kizárhatjuk itt ezeket. Milyen források voltak ezeknek a beszerzésére? Hát volt ugye a nagyon híres csokonai művődés, a csoki. Én megmondom őszintén, hogy nem szerettem a csokit. Egyszer-kétszer voltam, talán nem is egyszer-kétszer, azért többször voltam, de egyrészt olyan fura népség volt ott. Nekem nagyon, én nem értettem teljesen ezt, ami ott ment, nekem hangos volt, sok volt, a logikáját se értettem, hogy most akkor tulajdonképpen mit kell nekem adnom cserébe egy másik, nem tudom miért, illetve borzasztó macerás volt oda jutni. Még most is, ha egyszer-kétszer elmegyek, ott van valamilyen retro játékkiáltás, ilyesmi, még autóban is azon gondolkodom, hogy ez milyen messze van. Akkoriban meg nekünk minden 10 milliószor messze volt, nem volt rendes tömegközlekedés, és most képzeld el, hogy ezeket a Junos tévéket, meg gépeket ott a hátunkon cipelve elmenni a Isten háta mögé, és ott kiülni, és akkor még végén meg is aláznak, hogy nem hoztam jó stuffot, vagy ahogy akkoriban hívtuk, tehát nincs jó anyag. Tehát, hogy erre így a francnak van szüksége, tehát, hogy annyit nem. Viszont az ismerősökön keresztül volt egy-két ilyen. Én magam akkor úgy éreztem, hogy ilyen elitevnek tartott klub, mondjuk így, ahol viszont sokkal nyugodtabb körülmények között zajlottak ezek a dolgok. Volt egy az Őrsvezértér környékén, ami ott állandóan vándorolt. Időnként a Bosnyák téren is volt egy, akkor az Őrsvezértérnél is úgy mozgott mindig más volt, és volt egy, ami az Őrsvezértérnél volt, de nem ez, amit mondtam, az meg a BKV-nak az épületében volt, ez az ilyen spenótos házacska volt, és ott viszont nagyon kevesen voltak, tehát úgy kevesen, hogy tudom én, nem tudom megbecsülni, de ilyen 30-50 ember nagyságrendben, tehát nem ilyen csoki, több 100. Viszont kényelmes fotelek voltak, tényleg ilyen klubérzése volt az embernek, fölment az x-edik emeletre, nem volt ott senki, nyugi volt. Olyan érzésem volt, hogy én valami elit klubhoz tartozom, én akkor most megérkezem, lehet ott beszélgetni az emberként nyugiban, nincs ez a feszültség, hogy most gyorsan menjek már arrébb, mert nincs kész, mennyi időt másolom a lemezt, a kazettát, min van, min nincsen, ez ma múlté, szar. De nem voltak ilyenek. És azt hiszem, hogy talán gépekben is voltak azért különbség, tehát úgy értem, hogy nem csak Commodore 64-esek voltak, hanem mások is, és akkor lehetett hallgatni, úgyhogy oda nagyon sokat jártunk, arra emlékszem.
de engem akkor is az emberek érdekeltek inkább, és nem a szoftvercserélgetés, és aztán ezen kívül természetesen voltak a haverok, akik a mai napig nem tudom, hogy pontosan hogyan, de állandóan előálltak valamit. Mindig voltak náluk ilyen kazetták, meg flopik, meg minden, és mindig volt rajta egy csomó tök jó cucc. Ezek szerintem ezekben az emberi hálózatokból álltak elő. Hozzám ritkán jött ilyen, tehát hogy általában én a fogyasztója voltam ennek a dolognak, nem a továbbadója vagy a gyártója. Ugye, ahogy említettem, tehát akkoriban nagyon kevés volt az információ, semmiről semmit nem lehetett tudni, hogyha végül megjelent esetleg ugye egy idő után ott ilyen Commodore világ, meg ilyesmi, de egy nyugati magazinokhoz se lehetett hozzájutni, azt sem tudtuk, hogy mi van, meg mi nincs, nem volt internet, nem volt semmi, a tévében erről szó se volt, senki nem értett hozzá. Ergo, valahonnan kellett információ, valahonnan kellett pletyka, valahonnan kellett anyag, amivel így lehetett dolgozni, az ember már unta, hogy mindig ugyanazt a dolgot töltötte be a számítógépébe, tehát valamit kellett. Úgyhogy ezért automatikusan az ember ilyen helyekhez fordult. Ugye a suliban nem nagyon voltak olyan emberek, ott mi voltunk a technokrata, a jövő utazók, tehát gyakorlatilag senki nem értette, amit mi értettünk, tehát ott mi voltunk azok, akik bevitték a cuccokat, és nem mi kaptuk, tehát maradt az, hogy az ember eljárt ilyen klubokba, és akkor ott próbált dolgokat szerezni. És ez volt az egyik motiváció. A másik motiváció az volt, hogy tök jó volt együtt lenni a srácokkal. Tehát ez egy ilyen összekovácsoló erő, mint ahogy a mai napig is látunk ilyeneket, hogyha valaki kis figurákat szeret kifestegetni, akkor elmennek ilyen versenyekre, összeülnek, nem tudom, mit csinálnak. Itt is ez volt. Tehát a klub életnek egy jó része az beszélgetés volt, átbeszélése annak, hogy mit tudom én, ki mivel játszott, ki mit látott, később, hogy ki mit fejlesztett, ki mit programozott, tehát attól függően, hogy milyen szinten voltak az emberek. És itt lehetett hozzájutni néhány ilyen extra hardwarehez is. Tehát, hogyha valaki például gyártott valami hardware-t, például emlékszem, hogy óriási divat lett egy idő után a különböző ilyen Action Cartridge és Atomic Power, ha jól emlékszem, még olyan is volt és hasonló, és ezekhez itt lehetett hozzájutni, plusz ezekhez általában leírása nagyon volt, ha az ember csak úgy valahonnan szerezte, és akkor fogalmad nem volt, hogy milyen feature-ei vannak, és sehonnan nem lehetett megtudni, mert nem volt semmi információ, ezt is onnan lehetett megtudni. És ott azért az ember, hogy ott mászkálott, beszélgetett, ott egy csomó jó dolgot lehetett bizony, és akkor vitt magával az ember egy doboz flopit. Én Perrot flopikat használtam főleg, nagyon szerettem, ez színes volt és kemény. Zárójelben megjegyzem, hogy nekünk a francia rokonunk még küldözgetett nekem flopikat, ha jól emlékszem, Lifestyle, vagy Lifestyles nevű, vagy valami ilyesmi nevű flopik voltak, és hát ugyan az a neve, hogy hajlékony lemez, de ez úgy általában azért a lemezekre nem annyira volt jellemző, ez ilyen volt. Tehát ez olyan volt, hogy amikor közelítetted a drive-hoz, időnként így lekonyult kicsit. Tehát, hogy gyakorlatilag arra is oda kellett figyelni, hogy hogyan teszed be a drive, és rendszeresen eltörtem őket, meg összehajlítottam, meg ilyesmi, borzasztóan utáltam, de ingyen volt, mert küldte a rokonunk Párizsból. És ezt egy után megelégeltem, és elkezdtem Perrot flopikkal mászkálni, jól is néztek ki, szép színesek voltak, ott egy ilyen szép fehér Perrottokon mai napig megvan hozzá, és nagyon szerettem így kinyitni, ilyen kicsit faszán nézett ki, kipattintom, lerakom. És akkor így vittem egy doboz flopit, és beszélgettem az emberekkel, jókat röhögtünk a játékokon, hogy ki mit, hogy ért el. Időnként volt téma az, hogy játszunk végig játékokat. Ez is téma volt, de azért nem annyira volt jellemző. Esetleg a játéktörésekről beszélgettünk, például arról, hogy ha valakinek, ugye, mi lehetett a legnagyobb katasztrófa egy ilyen játék közepén? Ha egyszer csak kiderül, hogy rossz a törés, és mondjuk valaki nem játszott el vele odáig, mert csak feltört, az azt hitte, hogy megoldotta, de végül mégiscsak volt rajta olyan másolásvédelem, hogy a közepén egyszer csak így ennyi, vagy nem lehet átlépni egyik szintre a másikra, vagy hasonlók. És hát ott ezt jól át lehetett beszélni, hogy figyelj, ez a törés nem jó, ne ezzel játsszál, a másikkal játsszál, vagy van itt egy olyan, ami viszont tuti rendben van. Tehát azért lehetett ilyen infokat is beszerezni. És természetesen lehet anyagokhoz hozzájutni. Tehát én nem azért mentem, hogy teletoljam a flopikat, de hogyha láttam valami jó cuccot, vagy valaki egy értelmes figura volt, és elbeszélgettem el, akkor megkezdtem, hogy figyelj, fölvenni? Na persze, kivette az, amit berakta, fölmásolta. Az is sokat számított ezekben a klubokban, hogy az ott lévő srácok rutinosak voltak a másolásban. Tehát megvoltak azok a szoftvereik, megvoltak azok a hardwareik, ami viszonylag gyorsan lehetett másolni. Tehát nem arról volt szó, hogy emlékszem, amikor a legelső ilyen Commodore 64-es időszak volt, akkor nekem volt amit magamban elneveztem, egy derikkes másolónak, ugyanis pontosan egy derik film alatt bírt átmásolni egy flopit, állati idegesítő volt. És ott volt egy csomó olyan
kütyű, időnként szoftverek olyan, amit nem is láttam azelőtt, amivel sokkal gyorsabban tudtak másolni, és emlékszem, hogy egy nagy verseny volt ez ott a floppy tulajdonosok között, hogy kinek van ilyen kábele, olyan kábele, ami másokkal gyorsabb, akkor hogy ír a floppyra, akkor tudom én egyszerre többet is, és akkor, tehát emlékszem, hogy ez egy nagyon-nagyon nagy verseny volt, hogy minél gyorsabban menjenek a másolások, akkor itt lehetett találkozni ilyen floppy zenéltető dolgokkal, meg ilyen extra cuccokkal, amiket az ember vagy nem mert kipróbálni a saját egy darab floppyján, amit tudja, hogy nem romolhat el, vagy egyszerűen csak kíváncsi volt. És aztán itt ismerkedtünk meg az ilyen swappelő, meg hasonló srácokkal, akik érdekes, hogy én nekem az volt a tapasztalatom, hogy nem mindenki járt le ezekre a helyekre. Tehát volt egy rétege ezeknek a szoftver ilyen, nem tudom kiknek, swappelőknek, akik járogattak ilyenekre, és volt, akinek egy picit, mint a derogált volna, én úgy éreztem. Tehát, hogy ők távol tartották magukat így a néptől, ők csak úgy terjesztették ezeket a dolgokat. Később egyébként szórakoztató, amikor egy kicsit már nagyobbak lettünk, akkor néhány ilyen sráccal így összefutottam már egy felnőtt fejjel, és úgy nem egészen így képzeltem őket. Tehát, hogy fura volt ez. Valaki megmaradt a szakmáján, aki teljesen eltávolodott tőle. Tehát ez egy ilyesmi időszak volt. Még arra emlékszem, hogy viszonylag olcsón lehetett még ilyen joystickokat venni. Én emlékszem, hogy a legolcsóbb, és hát szerintem nem is tudom eldönteni, hogy a legszarabb, vagy a legjobb joystickom volt életemben, azt egy ilyen helyen vettem, azt pont a Csokiban vettem, és valaki kitalálta, hogy a Commodore 64-jel tökéletesen működik, lehet, hogy kellett valamit berhálni rajta, nem tudom, tökéletesen működnek azok a joystickok, amiket ilyen ipari robotokhoz gyártanak, ami így lóg le a robotra, egy ilyen fekete vannak ilyen számok is rajta, amiket így meg kell nyomni, és a közepén van egy ilyen kis joystick, amivel kellene a robotot irányítani, de ezt nem arra találták ki, hogy én mivel a Hexenküchjébe átugorjak egy pumpkint, hanem, mert azt úgy nem jól lehetett vele csinálni, hanem arra találták ki, hogy robotokat irányítsanak. Viszont én vettem egy ilyet, és az gyakorlatilag egy elnyűhetetlen joystick lett. Tehát az látszik, hogy ezt valaki nagyon jól megkonstruálta ez az ipari környezethez, és az jól ment. És akkor ez ugye ennek a klubéletnek ez a szoftver másolós része. És akkor volt a másik része, az meg a szín életnek, mert a klubokban is volt színélet. Tehát ott időnként megjelentek a színről tagok, és akkor ott már inkább az volt a téma, hogy milyen demókat csináltunk, meg mutattuk egymásnak, hogy kapott egy ilyet, hogy ott kielemezgettük, hogy ezt hogy csinálja. Ugye minden demóra rá volt írva, hogy világrekord. Tehát ez természetes, az mindenki azzal kezdte, bejött a 75. ilyen DIPP, nem tudom, scroll, és azzal kezdődött, hogy na most ő megcsinálta a világrekordot. Ezt általában a programozók úgy vettem észre, hogy ilyen önbemondó alapon csinálta meg. Tehát ő úgy gondolta, hogy ő megcsinálta a világrekordot, és akkor azt így beleírta. És ott például nagyon sokat beszélgettünk ezekről, és hogy lehet megcsinálni, ha most akkor sprite, nem sprite, kerete, nem keret, leszette, nem szed, hogy fér vele a rasteridőbe, tölte a floppy, ez mind befért a memóriába, akkor biztos jól tömörített, és akkor ez egy ilyen izgalmas szakmai vita volt tulajdonképpen. Úgyhogy nagyjából ilyesmi volt a klubélet, és nem is tudom, hogy volt, de hetente egyszer szerintem biztos ott voltam, de lehet, hogy többször is. Azt egy kicsit nehezen tudtam megmagyarázni a szüleimnek, hogy ez így mire jó, meg hogy én miért járkálok ilyen helyekre, mert így én sem nagyon tudtam. De úgy próbáltam nekik elmagyarázni, hogy ez nagyon jó dolog. De hogy az túlzás lenne állítani, hogy azt tudtam, hogy ez lesz a jövő. Nem volt semmilyen iskola, ég egy a világ, semmi, zero. Sehol nem lehetett ilyet tanulni, de még külföldön sem nagyon. Tehát nem jött haza olyan ismerősünk, volt egy-két ismerősünk külföldön, nem nagyon lehetett ilyesmit. Mindenki forgatgatta nagyjából ugyanazokat a különböző mindenféle magyar cégek által kiadott magyar fordításokat, de még külföldi nyelvű könyvek se nagyon voltak. Persze voltak a alapleírások a Commodore 64-hez. Az első Commodore 64-es az francia volt, úgyhogy abból alig értettem valamit. A második az német, egy fokkal, ha lehet rosszabb volt, a Benutzer Handbuch és társai. Minden német volt hozzá, és semmit nem értettünk belőle. Angolul nagyjából ment a dolog. Én nagyon korán elkezdtem angol tanulni, úgyhogy nálam ez nem okozott problémát.
De nem volt szakirodalom. Úgyhogy nagyjából az történt, hogy kb. Egymástól tanulgattuk ezeket a dolgokat, trükköket, beszélgettünk róla, kipróbáltunk dolgokat, rájöttünk dolgokra, és szerintem a Commodore 64-nek az egyik sikere pontosan abban állt, hogy rengeteget kísérleteztek vele az emberek, és olyan dolgokra is rájöttek, ami nem volt sehol se leírva. Tulajdonképpen az egész gép egy nagy hekkelés, úgy, ahogy van. És minden demo, ami rajta van, az valójában egy majdnem mindegyik demo, ami rajta van, az egy ilyen masterpiece szerintem, mert tényleg hihetetlen, hogy miket találtak ki benne. Ebben az alkotási folyamatban elég sokszor én is úgy vettem részt, hogy mondjuk nem kódoltam sokat, de mondjuk ott voltam, amikor ez történt, és emlékszem, hogy nagyon sokat hatottunk egymásra. Tehát, hogyha valaki valamit így megcsinált, például egy kóder nagy nehezen kirakott valamit a képernyőre, elkezdte mozgatni, akkor volt, hogy beszélgettünk erről egy kicsit, hogy mit lehetne ebből kihozni. És ott sokszor összeraktuk ezt a dolgot. Tehát emlékszem olyanokra, hogy ami nem volt benne mondjuk egy kódernek, akkor még így hívtuk a programozókat, ami nem volt benne egy kódernek a kreativitásában, az lehet, hogy a mellette ülő emberében benne volt. Volt néhány ilyen vicces sztorim, amikor már játékokat fejlesztettünk, és a játékfejlesztés közben, például emlékszem, írtunk egy játékot, az a neve egy Final Encounter, és egy helikopterre kellett menni, egy ilyen scrollozós, 2D-s scrollozós játék volt, helikopterre kellett menni. Egyiket azért lett helikopter, mert mikor a játékot elkezdtük tervezni, akkor a Yale barátunk, aki talán biztos, hogy Faces, csak nem tudom, hogy akkor már az, de mindegy. Szóval ilyen barátunk, aki grafikus volt, azt mondta, hogy ő Pápán a reptéren szolgált, és hát ez már, akkor ő már túl volt a katonai időkön, ő volt a rangidős, mondom se kell, tehát ő már nagyon öreg volt hozzánk képest, és ő mondta, hogy ebben ő tud segíteni. Aztán a fejlesztés során kiderült, hogy szakács volt igazából, és tulajdonképpen túl sokat nem tud hozzátenni a dologhoz, de ez már elég volt ahhoz, hogy helikopteres játékot csináljunk. És emlékszem, hogy volt egy beszélgetésünk a Ősvezértéren, Szilinor barátunk, ő volt a kóderünk. Egy nagyon híres kóder volt, abban az időben a Facesnek volt a fő kódere, és nagyon tehetséges srác, fejlesztő srác. És ott ültünk, emlékszem, tervezgettük a játékot, hogy legyen. És az volt a probléma, hogy nagyon könnyen végre lehetett a játék pályáin úgy menni, hogy az ember egy helyben állt, a helikopter, ezt nem ment sehova se. Mert erre nem gondoltunk, hogy ilyen is lehet. Egyszer csak rájöttünk, hogy ez probléma lesz. Órákat beszéltünk arról, hogy lehetne ezt megoldani. És miközben mi erről beszélgettünk a tervezésben, közben Szilinor kódolt. És emlékszem, hogy egyszer csak így hátradőlt, és láttuk a képernyőn, ahogy egy helyben áll a helikopter, majd egy ilyen talán két-három sprite-ból álló valami így lemossa egy a képernyőre, és elkezdtük, hogy ez mély széles, azt mondja, hogy ez a rakétám. És miközben mi itt ezen vitatkoztunk, ő közben kitalált rá egy tök jó megoldást, így programozás technikailag. A másik ugyanilyen sztorim, szintén játékfejlesztés, és a geekek azok értik. De a mai napig csak ott szoktam elmesélni, ahol biztos vagyok benne, hogy működni fog. Egy kalandjátékot írtunk, ahol az volt a vita tárgya, hogy hány tárgy lehet a Földön. Ugye ez nem mindegy. Tehát van egy inventory, oda eltároltad azokat, hány tárgy fér el a Földön. És hát akkor ott mindenféle ilyen... Tudod, ez az időszak volt, amikor ugye egy gyerekfejl azt gondoltam, hogy mindenhez ért. Azért, mert már látott egy filmet, hogy olvasott valami könyvet, ezért úgy gondoltuk, hogy értünk az építészethez, értünk tehát én középkormániás voltam, hogy biztos voltam benne, hogy értem a várakat, fegyvereket. És volt egy ilyen vitánk az arányokról, hogy ez az ajtó mekkora, befér-e rajta valaki, akkor itt összevesztünk, hogy azt mondta a grafikus, hogy ő ezt az ajtót, tehát hogy szerint ekkora egy szoba, mondtam neki, hogy ezek szerint akkor ez az ajtó, ez 10 méter széles. És akkor mondta, hogy nem, rosszul látom, és itt késhegyig menő viták, sértődésig menő viták voltak ezek. És ez volt a téma, hogy akkor hány tárgy fér el a Földön, rengeteget vitatkoztunk, méregettünk, kimértük, hogy akkor vita volt, hogy jó, de hát a kis ikonok azok ugyanakkorák, de a valóságban egy fél hulla az nem akkora, mint egy fogpiszkáló, tehát most ne? Ment a vita, és talán 1 vagy 2 órán belül megszólalt a Szilinor, hogy szerintem 255 darab tárgy fér egy helyen, és ezzel meg is oldottuk a problémát, FF, ennyi pont elfér egy byton, úgyhogy
ez volt a megoldás. Úgyhogy egymástól tanultunk, és aztán, ahogy szakosodtak az emberek, fogalmazunk meg így, úgy meg kialakultak ilyen területek, domének, és ott meg már nem a barátoktól, tehát nem úgy a barátok, nem a csapattársaktól tanult az ember, hanem inkább abban a doménben lévő másoktól. Tehát mondjuk én zenével kezdtem el foglalkozni, és akkor mondjuk néztem, hogy a Brian a Graffiti-ből milyen editort csinál, és akkor azokkal milyen hangokat lehet csinálni, akkor ő hogy oldja meg ezt, hogy oldja meg azt. És utána, amikor elkezdtünk demókat csinálni, vagy játékokat, akkor ezt a tudást hoztuk be a csapatba, és utána már mindenki elmondta, hogy mit lehet, mit csinálni, mit nem. Valakinek volt egy hülye ötlete, hogy mit tudom én, legyen 5 csatornás zene, akkor mondtuk, hogy ennek ez hogy most nincs, 3 van, és akkor mi a feltétele? És mondok kóderre, hogy meg lehet csinálni, de nagyon sok rasteridő, akkor nem fér ki a grafika, akkor kell írni hozzá saját izét, az sok idő, és így toltuk össze a dolgokat. Állati izgalmas volt, én élveztem. Hát először is nagyon, tehát a mi csapatunk mondjuk, mi nem voltunk tényleg ebben nagyon aktívak ezekben a feltörésekben, csináltunk egy-kettőt, nem voltunk aktívak. Ugye az igazi feltörések azok úgy indultak, hogy az ember valahonnan szerzett egy release-t. Ugye egy olyan cuccot, ami még nem volt megtörve. Hát ez nálunk nagyon ritkán fordult elő, mert ugye ehhez rendes kapcsolatokra volt szükség, ráadásul ezeket Nyugat-Európában adták ki, nem Kelet-Európában, mire ideért már 15-en megtörték. Ráadásul ugye itt nem az volt, hogy 1 perc alatt itt volt a cucc, hanem még elfordulhatott, hogy hetek vagy hónapok beletett, vagy fél év akár, még ide eljutott egy játék, ami akkor már szét volt törve. Mondjuk, mivel más információforrásunk sem volt, ezért nekünk tök új volt akkor is ez a játék, tehát lehetett vele foglalkozni, úgyhogy inkább én azt figyeltem meg, hogy az örök életesítés, meg a hasonlók, azok inkább ilyen ricrackek voltak. Tehát, hogy az alapcrack, aki megcsinálta valahogy, az nem csinálta jól meg. Nem volt kényelmes választani a funkciók közül, nem azokat állította be, amit be lehetett volna, vagy valamit nem tudott megoldani crackkel, vagy rosszul csinálta, meg béna volt, vagy például a másolásvédelemre nem figyelt oda, és mondjuk a másolatok, amik képződtek a feltört játékban, azok rosszak voltak, hibásak voltak, grafikai hibák voltak benne. Emlékszem, hogy sok ilyen volt, hogy konkrétan a sprite-ok el voltak rontva, vagy nem lehetett végigjátszani valamit. Játékállás, mentés hibák voltak, és hasonlók. Tehát erre biztosan emlékszem, hogy ez egy motiváció volt. Egy másik motiváció, ami talán az alapmotiváció az, hogy izgalmas egy összerakott dolgot szétszedni. Ez a mai hacker filozófia, amit ma így hívunk, de akkor még nem volt egyáltalán szó hackerkedésről, maximum crackről. És mi szét akartuk szedni, és meg akartuk nézni, hogy néz ki belül, hogy működik, milyen rutinok vannak benne, hogy védi magát, ha esetleg védi magát. Ez is egy ilyen izgalmas kaland volt, hogy azt ott így szétszedegesse az ember. Lehetett ötleteket lopni, hogy ki hogy valósított meg valamit, mondjuk egy betöltő rutin, vagy hasonló. Ehhez hozzá kell azért tenni az igazság kedvéért, hogy a játékfejlesztők általában messze bénábbak voltak, mint a demo készítők. Valószínűleg azért, mert más volt a motiváció, más vezérelte ott azt az ipart, ami ezt így előállította. És amikor demo csapatok elkezdtek játékokat írni, most nem tudom már időben merülni, hogy hol volt pontosan, de emlékszem, hogy elkezdett a mennyiségük növekedni. Na azok viszont tényleg igazi műalkotások voltak. Tehát, hogy látszott rajtuk, hogy tehát az, aki mondjuk rendes, több csatornás minőségi zenét, rendes grafikával, töltés alatt produkált, úgy, hogy közben még be is töltött valami ilyen wow faktorú játékot is, na akkor ott már azt mondtuk, hogy ez igen, ezen látszik, hogy ez valami nagyon profi csinálta, akiben volt érzék, a szép érzék, meg stílus érzék mondjuk egy logó tervezésénél, egy töltési folyamatnál, ugye azt ne felejtsük el, hogy itt maguknak a játékoknak ha úgy mondhatom, ez a flow, vagy ez a folyamata, az azért eléggé bénácska volt. Tehát az, hogy az ember betett mondjuk valamit valahova, és így nézett egy fekete képernyőt így 5 percen keresztül, amíg töltött ez a vacak, ez engem határtalanul idegesített. Tehát, hogyha láttunk valami olyat, ami minőségben ennél sokkal jobb volt, akkor az nyilván minket sarkalt arra, hogy ezt vagy megtörjük, vagy ellopjuk, vagy használjuk valahol, hogy na, ez egy olyan rutin, ez egy olyan ötlet, ez egy nem tudom micsoda. Ez a grafikusokra is igaz volt, tehát ha észrevettek egy olyan logó árnyékolást, vagy egy olyan ötletet, hogy lehet 5 pixelt úgy egymás mellé rakni, hogy ja, így akkor mégis zöldnek tűnik, pedig valójában kék, akkor az azonnal ment a tárházba, a túl tárházba.
És ezek voltak a motivációk, és természetesen az is, hogyha az ember egy kicsit így unta a dolgokat. Tehát még a játékok elég unalmasak bírtak lenni abban az időben, tehát volt, amikor mi kíváncsi voltunk majd a végére, hogy mi történik a legutolsó pályán, vagy például a zenéire, vagy a pálya felépítésére, és hogy ott lehessen a következő pályára lépni, ne kelljen végigvárni. Aztán, amikor beindult a játékdömping, meg már egyszerre millió játék volt, akkor meg az ember csak végignyomogatott játékokat. Így belegondolva utólag, ami szörnyű érzés lehetett volna végignézni a készítőknek azt, amiket időnként csináltunk, hogy ez a beraktuk, tik-tik-tik, és így 5 percről kivégeztünk egy játékot, hogy hát ez így szar, ez nem jó, menjünk a következőre is. Ez is egy motiváció volt, hogy habzsoltuk, fogyasztottuk ezeket, mert nem vettük meg, hanem egyébként egy érdekes dolgot hadd szúrjak közbe. Vagy számomra érdekes volt, amikor először láttam én legalábbis valódi játékot, fizetett játékot, dobozban, és láttam, hogy ez milyen jól meg van csinálva, és van hozzá egy térkép, és van hozzá egy leírás, és van hozzá egy grafika, és van hozzá egy nem tudom mi, akkor valahogy jobban megbecsültem. Többet is szerettem vele játszani, vagy szerettem volna vele játszani. És szerintem ez is számított. Tehát azáltal, hogy ingyen voltak a dolgok, mindent feltörhettünk, akárhova lehetett másolni, a dolgoknak az értéke, az a szellemi értéke az azért nagyon, nagyon alacsonyan volt, így habzsoltuk, fogyasztottuk őket. Mint mondjuk egy római lakomán, ahol minden van, és ott az ember inkább kihányja a kajást, csak hogy tudjon még enni. Itt is ez volt, bőségzavara. Kommunikációs csatornából sok fajta volt. Sok különböző fajta csatornát használtak. Meglepő módon, főleg a külföldiekkel való kapcsolattartásra a telefon sem volt ritka. Viszont ott el kellett kezdeni hekkelgetni, mert nagyon drága volt a telefonköltség. És ott mindenféle technikákkal, amik ma ilyen totál illegális technikákkal azért sikerült azt elérni, hogy lehetett külföldre akár ingyen is telefonálni. Elmesélek egy ilyet. Például egy ideig a telefonfülkékben nem volt hangvisszajelzés, tehát amikor te fölhívtál egy fülkét, és ott fölvette valaki a készüléket, az pontosan ugyanolyan volt, mint hogyha otthon vette volna valaki fel a telefont. Maximum utcazaj, de hát mindegy. Ugye egy idő után elkezdték bevezetni a szolgáltatók, hogy lehetett hallani egy ilyen pittyegést. Tik-tik-tik, vagy valami hangot. Na hát ez valószínűleg azért volt, mert nagyon sokan használták azt a trükköt, legalábbis a mi köreinkből, hogy fel kellett hívni egy bizonyos telefonszámot, hogy terjedt így az emberek között, ahol azt kellett kérni, hogy mivel neked olyan telefonod van, amivel te nem tudsz külföldre hívásokat kezdeményezni, ezért a központ hívjon fel egy telefonszámot, és kapcsolja be hozzád. De ráterhelteti a költségeket nyugodtan a te készülékedre, meg arra a hívószámra, csak hívja fel a központodat. És akkor a szolgáltató a saját magátra így ráterhelte a költségeket, és utána akármennyit lehetett beszélni bárkivel. Később aztán egyéb megoldások is születtek. Volt néhány ilyen nagyon érdekes történet, ami, hát nem is tudom, valószínűleg már elévültek, de ebben nem vagyok teljesen biztos. Amikor mondjuk ilyen házi telefonokkal, krokodilcsipeszekkel, fülkék tetején ott az ember hozzá rakosgatta dolgokat, és úgy tudott telefonálni, és az jó volt, mert azon keresztül emlékszem, hogy álltunk sorba, mindenki fölhívta a kontaktjait, és akkor ott volt egy kis beszélgetés, mikor küldjön, mit küldjön, ott küldjön. Tehát ez segített, ez a telefonos része. Voltak egy idő után ilyen BBS-ek nyilván, tehát ezek amiken keresztül lehetett modemen keresztül tölteni ilyen varezeket, ugye, ahogy akkoriban hívtuk. Ez is jellemző volt, előfordult, mondjuk inkább így. A postai küldés az volt a nagyon jellemző, tehát az, hogy postán az emberek flopikat küldözgettek, lemásolták, visszaküldték, és a többi, és a többi. Igen, voltak scrollokon, meg hasonlókon keresztüli üzengetések. Én megmondom őszintén, kicsit nehezen tudtam dekódolni ezeket, mert túl sok volt benne a blabla, meg a mellébeszélés, tehát én sem szerettem, hogy nem is elvesztettem az érdeklődésemet ezek iránt, viszont voltak lemezújságok is, ami viszont nem volt rossz. Azon belül nagyon sok érdekes információ volt, új release-ekről, például voltak olyan lemezújságok, ahol ilyen csapatoknak a mozgásairól volt megint szó, hogy ki hova ment, mit csinált, pletykák, mindig volt valami ilyesmi. Mondjuk az is tele volt tűzdelve olyan szövegekkel, mondatokkal, nem tudom mivel, amit vagy nagyon nehezen lehetett érteni, vagy a franc se tudta, hogy miért került oda.
Um, én ezekre emlékszem, ezek volt az én számomra releváns források. Bocs, még arra emlékszem, hogy amikor játékokat küldtünk külföldre, na az még egy érdekes sztori volt, mert emlékszem egyszer, amikor az egyik első játékokat így kiküldözgettük kiadóknak, már eleve megszerezni az ő címüket se volt egy egyszerű sztori, de azt valahogy megoldottuk. Emlékszem, hogy álltam sorba egy rakla flopival, mindegyik szépen be volt rakva egy borítékba, és mielőtt odaértem volna, az előttem a postán, az előttem lévő ember így adott föl leveleket, betette a postásnének, az pedig megfogta a leveleket, és egyesével teljes erejéből rávezette a posta ilyen bélyegzővel. Na, én akkor kiálltam a sorból, visszamentem a srácokhoz, és mondtam, hogy ez így nem lesz jó. Ők majd kinyírják, hogy még el se indul, már ki lesz nyírva. És akkor az egyik csapattagunknak a papája, aki asztalos volt, készített fából minden flopinak tokot. Azt beletettük egy ilyen, akkoriban már lehetett szerezni, nem volt olcsó, de lehetett szerezni ilyen pufi fóliás izébe, és azzal visszaálltunk. Visszaálltam a postázóba, ott hiába nyomták rá a pecsétet, azt már kibírta a hopi, viszont az összes eltűnt. Nem érkezett meg a címzettekhez, mert hogy elfelejtettünk rárakni egy matricát. Az is egy ilyen urbánus legendaként terjedt, hogy oda mit kell rátenni. Valami olyasmi volt a matrica felirata, hogy a csomagban található mágneses adathordozó vállalati üzleti titkot nem tartalmaz, államtitkot nem sért. Kérem a címzethez továbbítani. Ha ez nem volt rajta, eltűnt. A mai napig nem tudom, hogy hova, lehet, hogy erről meg kell kérdezni a titkosszolgálatot, vagy a belügyminisztériumot, hogy azok hol lehetnek azok a flopik. De emlékszem, hogy ez komoly nehézséget, komoly logisztikai nehézséget okozott, és nagyon sok pénzbe került ezeknek hogy erre rájöttünk, és ezeket végül tudtuk használni. Tehát a lemezújságokkal kapcsolatban vegyes volt a kép. Számomra, én azt gondolom, hogy én elsősorban demo csapatoktól láttam, meg szín csapatoktól láttam lemezújságokat, főleg amiatt, hogy ők nagyon szerettek kérkedni a különböző dolgaikkal, hogy ők mi mindent csináltak meg. Valaki egyszerűen csak grafomán volt, és szeretett sokat írni. Ugye ne felejtsük el, hogy semmi normális input rendszer nem létezett a Commodore 64-eshez a kezünkön, meg a billentyűzeten kívül, tehát az, hogy az ember rádugjon valamit, és egy szöveget mondjuk, ami eleve nem digitális formában volt, hanem mondjuk volt egy újság, vagy ilyesmi, azt valahogy beletegye a gépbe, az általában be kellett írni. Tehát a legtöbb ember szeretett írni, és akkor így ezek az önjelölt ilyen újságíró-szerű emberkék, ezek írogattak ilyeneket, és sokszor a lemezújságoknak én úgy figyeltem meg, hogy inkább hogy is mondjam, az egésznek kicsit olyan demós, dizájnos jellege volt a legtöbbnek, és úgy igazából nem biztos, hogy mindenki végigolvasta ezeket a cikkeket, meg sokszor teljesen értelmetlenek voltak. Valaki úgy gondolta, hogy ott neki meg kell osztani a tapasztalatait, tehát nagyon messze volt egy mai Facebook poszttól, amit az emberek azért tudják, a másikra nem fogják végigolvasni, nem tömöríteni kell, lényegre kell, egy gyors fotó, hát ott bármi elfért. Tehát oldalakon keresztül a legnagyobb hülyeségről írogattak az emberek, amit tényleg nem tudom, valaki elolvasta őket. Volt, aki elolvasta, gondolom. A design az fontos volt. Emlékszem, a Faces csinálta a Magyar Méhészt. Az nagyon szórakoztató volt, főleg azért, mert szinte minden alkalommal elmentünk az újságárushoz, a valódi fizikai újságárushoz, csak hogy idegesítsük őket, és megkérdeztük, hogy Magyar Méhész az már jött-e. És gondolom, hogy ezt ők megkérdezték a kiadóktól is, és biztos okoztunk egy kis bosszúságot. Ez akkoriban egyébként azért tegyük hozzá, hogy elég jellemző volt, hogy ezek a csapatok azért szerettek ugye egymással versenyezni egy kicsit, kinek jönne előbb meg a release, kitörte meg, azt előbb kiadta ki előbb a demót, stb. Ebből ilyen presztízs kérdést csináltak. Sokszor nyilván ilyen gyerekek voltunk, olyan dolgokon volt a hangsúly, ami tényleg nevetséges, hogy tudom én, az XY egy perccel előbb csinált valamit, vagy hogy nem tudom mi, az magasabbra ment, alacsonyabb, tök mindegy. Az emberek a boss, tehát hogy ez a bosszantás, kicsit ez a probléma keresés,
ebben a fizikai térben is erősek voltak. Tehát, hogyha mondjuk együtt elmentünk valahova, akkor az egy nagyon fura szituáció volt, mert látszott ezeken a srácokon, hogy nem huligánok, de valami mégsem stimmelt velük, mert nagyon sok furcsa dolgot csináltak. Mondjuk graffitiztek például, akkoriban elég intenzív volt a graffiti élet a csapatok között, tehát elutaztunk valahova, akkor igen jellemző volt, hogy az összes táskában klattyogtak a festék szóróizék, tudod, az a kis gömböcske ment föl le, és mindenki így mozgott. Mert ugye nagy volt a logókultúra, akkor annak ugye a graffitizés az egy ilyen formája, mégis ilyen közösségépítés is egyben. Egyébként nagyon, én azt hiszem, hogy talán egyszer, ha elmentem a srácokkal fújni, mert én valahogy nem tudom, nem szerettem volna, hogy rajta kapjanak valahogy ez nem tetszett az ötlet. Ők még kifejezetten élvezték a veszélyt szerintem ebben. Tehát magyarán ez a kicsit ez a polgárpukkasztás, kicsit ez a heccelés, ez benne volt mindenkivel, és nem csak a rivalizálásban egymásban, hanem ez kifelé is megjelent. Időnként átcsapott egy kicsi vandalizmusba, azért azt meg kell hagyni, tehát volt, hogy leszereltek az emberek dolgokat vonatokról, vagy nem tudom, tehát csináltak ilyet, de azért ennek én úgy vettem észre, hogy volt egy általános határa. Tehát a huliganizmusig szerintem nem jutott el azért. Az egy butaság, hogy ezeknek a srácoknak nem volt szociális életük. Éppen, hogy ettől lett. Nekünk nagyon sok olyan ismerősünk volt, a tagjaink között is volt olyan, akinek szerintem ez egy fantasztikus lehetőség volt. Nem csak azért, mert jól éreztük magunkat egymással, hanem ez egy pótló volt mondjuk. Valakinek a családot pótolta, mert nem volt neki, vagy nem voltak erősek a családi kötelékek, valakinek a testvéreket, nekem sincsen testvérem például, és egy tök jó érzés volt, hogy tulajdonképpen olyan, mint egy csomó testvérem lenne. Valakinek szerintem inspiráló volt, valaki tanult tőle, valaki fontosnak érezte magát. Ez abszolút közösségépítő dolgok, olyan, mint hogyha ez egy vallási közösség lett volna, csak a vallásunk az nem valami istenhit volt, hanem egy számítógép, meg a programok, meg a csapatok, és akkor mindenki hit valamiben. És aztán persze, amikor a csapatok létrejöttek, szín, élet volt, stb., akkor ebben még bekerült egy ilyen csoportdinamikai elem is, hogy akkor ki a jobb, egy kis versengés, egy kis konkurencia, kis harc, akkor ez pletyka, tehát ez egy abszolút igazi közösség. Az, hogy tényleg a szószoros értelemben ilyen nerd volt mindenki, meg geek, meg ilyesmi, de ha fogalmazhatok így, tehát teljesen hardcore verzió, tehát hogy nem is nagyon lehetett másról beszélgetni egy csomó emberrel, mint a számítógépről. Hát ez egy állapot, most is van ilyen, csak most már annyi ilyen szubkultúra van, hogy már megszokták az emberek, hogy na ez az ember, nem tudom mi, éjjellátó szemüvegben fest ultra viola festékkel, nem tudom, falakra, és van belük 50, és így összejárnak. Tehát, hogy akkoriban ez nem volt elfogadott vagy jellemző, és aztán persze, ahogy a informatika megjelent bizonyos cégeknél, elkezdtek mindenféle hardverek ottan megjelenni, akkor ezt még tovább segítette az, hogy mindenki a cégétől elhozogatta ezt, vagy azt, vagy amazt, vagy ahova járt, vagy az iskolájába, vagy valami, és akkor ez még tovább segítette a dolgot, hogy összelegóztunk magunknak dolgokat később kicsit hálózatot, ilyesmi, de akkoriban szó nem volt még hálózatokról, meg LAN play-ekről, tehát hogy két C64 az egymás mellett tudott lenni, de hogy nem voltak összekötve, azt tuti. Mi nagyon különlegesnek éreztük magunkat, legalábbis én igen, azt tudom. Olyan dolgot csináltunk, amit senki nem csinált, nem értették, és szerintem ez nagyon motivált abban, hogy végül informatikával foglalkoztam, mert megmaradt ez a különlegessége. Az egy másik kérdés, hogy később a dolog így elment valami olyan irányba, hogy már nagyon sokan csinálták, mindenki csinálta, egy idő után nem merte az ember már bevallani, hogy informatikus, mert akkor az így berakták egy ilyen dobozba. De amikor az elején volt, akkor ez még egy nagyon cool dolog volt, nagyon fancy. És engem biztosan motivál, de biztos vagyok benne, hogy a többieket is, hogy olyan dolgot csináltunk, amit más nem értett, nem tudott. Abszolút volt saját nyelve, rengeteg mindent tudtunk egymás közt úgy megbeszélni, hogy az másik nem nagyon értette. Nem kellett ezt kifejleszteni, semmi titkos írást, meg nem tudom mit csináltam, egyszerűen csak azokat a fogalmakat használtuk, amiket így megtanultunk. Senki nem tudott angolul normálisan, ezért össze-vissza használtuk szerintem az angol kifejezéseket. Így visszaolvasva, nézegetve a régi ilyen C64-es demókat, meg feltöréseket, hemzseg a helyesírási hibáktól, meg az ilyen grammatikai hibáktól, tehát össze-vissza írogattak az emberek mindenféle, de nagyjából érthető volt. Egymást is értették, ráadásul
anyanyelvi angollal azért ritkán került össze az ember, tehát általában németek, meg európaiak voltak, azért ritka volt az amerikai, pláne Ázsia, az meg egyáltalán szóba se került. Tehát igenis volt saját nyelve, igenis büszkék voltunk magunkra, szerintem, és ez annyira így volt, hogy nálunk az általános iskolában a mi őrsünk Commodore őrs volt. A jelmondatunk a Commodore mindenkor volt, elnézést kérek, sajnos ez jutott eszünkbe. Nagyban motiválta, hogy ez lett a jelmondat, hogy úgy kellett kitalálni, hogy egy fotós vett minket föl, hogy ott ácsorgunk, és ő kiírhatta, az egy nagyon jó fotó szerkentyű volt, ráírhatott valamit, tudod, ilyen sárga világító kis pöttyökkel, rá tudott írni valamit a fényképre. És oda egy nagyon rövid dolgot kellett kitalálni, mert egy ilyen 20 perc volt, amíg ezt beírta a fényképezőgépbe, és ezért jött ki a Commodore mindenkor. Édesanyám vart egy olyan zászlót, ami egy rendes Commodore jel volt, tehát nekünk általános iskolában egy olyan őrsi zászlónk volt, ami egy Commodore jel volt, és Commodore őrs voltunk. Szerintem ez sokat elmond. Ennyire hittünk benne, meg ennyire szerettük. És tényleg ez egy ilyen összetartozást szimbolizáló valami volt számunkra szerintem. Az, hogy mi alapján került valaki pozícióba, milyen volt a hierarchia, az egy nagyon sok rétegű dolog, így visszatekintve. Akkor én ezt nem fogtam föl, de hogy utólag most ezen gondolkodom, sok mértékrend, sok értékrend volt, sok értékmérő, inkább így fogalmaznék. Kezdem a sajátunkkal. A sajátom és a saját csapatunk értékmérője az leginkább teljesítmény alapú volt, azt vettem észre. Valószínűleg azért maradtunk így együtt, mert nagyon hasonlóan gondolkodtunk erről. Tehát számunkra azok a zenészek, azok a grafikusok, azok a kóderek, azok a designerek voltak a meghatározók, akik tényleg letettek valamit az asztalra, tetszett, amit csináltak, jól csinálták, érdekesek voltak. Sokszor nem is tudtam megmondani, hogy ki csinálta, csak tudottam, hogy ugyanazt csinálta, mint kb. Most, amikor filmeket nézünk, hogy nem tudom, ki volt a rendezője ennek a filmnek, nem emlékszem rá, de ugyanazt csinálta, mint a nem tudom mit. És nekünk ez volt a legjellemzőbb. Engem kifejezetten taszított az, hogy sok ember ebben a körben úgy mérettetik meg, hogy ő neki mekkora a szája, vagy mit tudom én, mit hazudott, vagy nem tudom mi, mennyire fancy, ahogy így tudom én, a többiek előtt ottan bemutatja magát. Azt sem tekintettem különösebben nagy teljesítménynek, hogy valaki milyen sebességgel másol, vagy terjeszt valamit. Azt sem tekintettem teljesítménynek, hogy hány ilyen önjelölt világrekorderünk van. Erre jó példa volt egyébként az egyik srác, akit én nem értettem, hogy ő vajon mitől, tehát hogy egyáltalán hogy kerül ide. Tehát teljesen felfoghatatlan volt számomra, nem tartottam túl érdekesnek a figurát, és egyszer a nyomába szegődtem. Kíváncsi voltam, hogy mit csinálhat egy ilyen partin. Egyáltalán mi történik, hogy vajon miért ilyen nagy ember, vagy miért hiszi magáról azt, hogy nagy. És emlékszem, hogy egy csapatnál jóval fiatalabb ilyen gyerekhez így odaállt, egy ideig, hogy nézelődött, majd egyszer csak megszólalt, hogy én 150 demo csapatnevet ismerek. És így körbenézett, és amikor senki nem reagált rá, akkor még hozzátette, hogy és ez nem semmi. Na, és gyakorlatilag tehát ezekkel az emberekkel én nem tudtam mit kezdeni, viszont úgy vettem észre, hogy más értékrendszer szerint ezeknek az arcoknak, akik talán közelebb állnak a celebhez valóban, mint a hírességhez, vagy az érdekességhez, vagy akikre felnéztek, ezeknek abszolút volt piacuk, mondjuk így, meg volt közönségük. És sokan voltak ilyenek. Valószínűleg ez az egész ilyen közösség így kidolgozza, vagy úgy kitermeli magából ezeket az embereket, hogy valaki teljesítményjogon, valaki pedig egyszerűen csak vizuális elemeken, meg ilyen nem igazi értékelemeken növekszik föl, de ez a híresség is valami, ez a hírnév is valami. Voltak ilyen botrányosabb ügyek, voltak emberek, akik emlékszem, hogy voltak olyan csapatok, akik nagyon lenéztek másokat, de voltak mindenkit, őket nem lehetett megközelíteni. Ők voltak azok, akik mindenkivel bunkók voltak állandóan, és ez náluk egy jellemző dolog volt. Voltak, akik sokkal közvetlenebbek voltak, és akkor persze itt is megvolt ez, kicsit volt vidékfőváros, és hasonlók, honnan jöttek, mit csináltak. És azt se felejtsük el, hogy itt még egy csomó nem teljesen kiforrott
fiatal ember határozta meg az értékeket. Tehát az, hogy mi volt fontos nekik, az nem mindig a valódi érték volt. Lémer vagy láma, igen, az nagyon könnyen lehetett valaki, ezt tegyük hozzá, tehát hogy viszonylag könnyen be lehetett csúszni ebbe a kategóriába. Hát nagyjából olyan emberek voltak, akik ezeket a szabályokat, amiket ez a közösség így kitalált, nem tartották be, vagy hogy nem értették meg, és elkezdtek olyan dolgokat csinálni, ami kilógott ebből a keretből. Kicsit olyan volt, mint a boszorkány, tehát hogy gyakorlatilag bárkire rá lehet mondani, meg mágiára is lehet vinni, mert ha van rajta sapka, akkor azért, ha nincs, akkor azért, de voltak olyanok, akikben úgy nagyjából egyetértett mindenki, hogy ezek valószínűleg lémerek, meg lámák, meg idióták. Főleg azok voltak, akik valahogy nem tudtak semmit sem igazán felmutatni, mégis azt gondolták magukról, hogy ők valakik, vagy valamit csináltak. Tehát se nem tudtak normálisan törni valamit, se nem tudtak, nem nagyon másolgattak semmit normálisan, nem írtak demókat, de ugyanakkor arra büszkék voltak magukra, szóval ilyenekből azért volt szép számmal. És nem felejtsük azt sem el, hogy ha kialakul egy elit, akkor az csak úgy tud kialakulni, ha van nem elit is. Tehát nyilván nekik, tehát ezek a csapatoknak érdekükben állt az, hogy akkor ők a csapatok, hogy szervezett valami, ugye, csapatba belépett, nevet kapott, funkciója van, nem tudom micsoda, és a többiek meg ott lémerkednek nyilván, tehát kell a köznép ahhoz, hogy legyen elit. Utólag végig gondolva ezt a dolgot, itt sokkal kevésbé jöttek ki a társadalmi egyenlőtlenségek ebben az egész kérdésben. Érdekes módon később, amikor felnőttünk, akkor sokkal jellemzőbbek voltak. Később hamarabb távolodtak el az emberek egymástól, ahogy ennek kezdett a fejükben jelentősége lenni. De itt a gazdag a szegénnyel nagyon jó megvolt együtt, kevésbé zavarta őket. Biztos voltak kellemetlen helyzetek, én is találkoztam egy-kettővel, nekem elég tehetős szüleim voltak, nem voltunk nagyon gazdagok, de jó módban éltünk, és volt egy-két kellemetlen helyzet, de a gyerekek ezen sokkal hamarabb túlteszik magukat, és inkább az előnyeit próbálják élvezni, tehát hogyha én ki tudtam fizetni valamit, akkor lehet, hogy meghívtam másokat is, hogyha más meg nem tudom, másnak volt valami lehetősége, akkor azt szintén kihasználtuk. Hát azt hiszem, hogy az nagyon beszédes, hogy én inkább a gazdag budai srác voltam például, Szilinor barátunk meg inkább a szegény ősvezértéri lakótelepi srác, mégis nagyon jóban voltunk, legjobb barátok voltunk éveken keresztül, és volt még egy időszak, amikor például Szilinor nálunk lakott fizikailag. Tehát, hogy én azt hiszem, hogy ennek az egésznek a szeretete, ennek az egész gépeknek, ennek az egész ilyen dolognak, ez inkább összekovácsolta az embereket, mint hogy eltávolította egymástól, de ez azért kellett egyfajta jellem is. Biztos vagyok benne, hogy voltak azért ebből fakadó feszültségek, de én nem találtam ezt annyira jellemzőnek, sőt, nagyon sok vidéki partira jártunk, rengetegre, ahol teljesen érezhetően például a helyiek azok jóval kevésbé kerestek sokat, vagy hát nem is kerestek semmit, mert mindenki gyerek volt, tehát hogy a szüleik kerestek keveset. De nem nagyon ment erre rá senki. Úgy veszem észre, vagy úgy emlékszem, hogy ez valahogy soha nem volt igazán téma. Sőt, nagyon jó emlékeket őrzünk az ilyen helyekről, ahova elmentünk közösen, és kicsit inkább az volt jellemző, hogy ott mindenki egyenlőbbnek érezte magát talán. Tehát nem akarom ennyire megszépíteni, tehát biztos vagyok benne, hogy azért az se volt egy ilyen illatos virágmező. Az biztos, hogy a szín mögött a hajtóerő az nem a pénz volt. Ebben az egészben nem volt pénz. Ami azért érdekes, mert ugye ez egy egyszerű válasz szokott lenni a legtöbb dologra, hogy hát akkor ezzel ezt keresett, azt keresett. Én azt hiszem, hogy ez inkább egy ilyen alkotó kör volt, amit a közös élmények és ezeknek a állandó visszacsatolása tartott életben. Tehát az, hogy csináltunk egy közös élményt magunknak, feltörtünk egy játékot, csináltunk egy demót, és azzal megajándékoztuk magunkat, fogyaszthatóvá tettük mindenki számára, és ennek mindenki örült.
és akkor így még jobban termeltünk. Ez nyilván csak akkor lehetséges, hogyha valakinek kifizetik a kajáját, meg az iskoláját, meg az utazását, tehát ezt gyerekeken kívül más nem nagyon tudja megcsinálni, mert egyébként nincs benne pénz, nem keresünk vele semmit. Lehet, hogy ezt tette lehetővé, hogy ez egy ilyen boldog gyerekkorszerűség volt, viszont én nagyon sokat köszönhetek neki, tehát nekem így utólag visszagondolva az, hogy én megtanultam csapatban dolgozni, azt, hogy a határidőre dolgoztunk, az, hogy mindenkinek megvan a dolga, és azt így végre kell hajtania, azt, hogy ez utána megmérettetődik valami nagyobb közösségben, és kapunk visszajelzést, és ha nem jó, akkor szidják, ha jó, akkor éltetik. Versenyek voltak, helyezések, hogy melyik demo hol milyen helyezést ért el, zene, kompók, a versenyeknek időre le kellett adni dolgokat, és ezeket gyerekfejjel saját magunk megtanultuk itt saját magunkon. És arra emlékszem, hogy a kortársaim azok messze nem jártak még itt ebben a dologban. És utólag azt gondolom, hogy az, amilyen ember én ma lettem, amilyen a gondolkodásmódom, az nagyon nagy részben ennek köszönhető, ennek a világnak. Mondjuk a lemezújságban a toplisták azok szerintem inkább híradások voltak, vagy ilyen híradó jelleggel szerepeltek. Volt, amikor kitaláltak ilyen dolgokat, de megmondom őszintén, hogy én nem nagyon tartottam sokra ezt a részét. Engem az sokkal fontosabb volt, hogy mondjuk egy partin, ott ki milyen helyezést ért el valamivel. Az már fontosabb volt. De nekem az igazságérzetemet gyakran bántotta az, hogy azért itt a kategóriák, a lehetőségek azért különbözőek voltak. Hogyha volt valakinek mondjuk egy saját zeneeditora, egy saját lejátszóda, akkor nyilván jobb minőséget tudott vele előállítani. Tehát azért nem feltétlenül egyenlőek voltak itt a feltételek. És ezért én igazából tulajdonképpen mindenkit szerettem. Tehát, hogyha elindult, tehát a teljesítmény érdekelt jobban, mint az, hogy most hányadik helyezést ért el valaki. Hát ugye a versenyzés volt fontos, nem az eredmény. Volt néhány szórakoztató elem, például volt olyan csapat, aki mindig jövő hétre ígérte valaminek az elkészülését, ők lettek a Next Week nevű csapat például. És hát a mai napig egyébként tényleg a haverok között rendszeres visszatérő poén, hogy na, megademo az így készül-e, mikor lesz kész, már kész van, már utolsó part van hátra, ez minden évben, minden hónapban ugyanez volt a téma. Hát ez így ilyen kicsit ez a halogatásnak valami ilyen fejlett formája. Úgyhogy nem, tehát a lemezújság, toplisták, az annyira engem nem érintettek meg. Ezek a partik, ezek nagyon érdekesek voltak. Én azt éreztem, hogy ez egy ilyen eszenciája, egy ilyen összetömörítése, nagyon gyorsra felpörgetve mindannak, amit csinálunk. Itt minden gyorsan történt, itt mindenből sok volt, minden színes volt, minden hangos volt, minden egyszerre összegyűlt emberekkel történt meg, és ezért időnként követhetetlen is volt. Tehát zűrzavaros dolgok voltak ezek. Egy dolgot tudtunk, hogy valamikor parti van egy parti pláka, ugye így hívtuk a helyet, party place, ugye a hely, ahova mentünk, tehát van valami ilyen, ezt így tudtuk. És azt is, hogy ki mikor fog így ráérni, kb. Mikorra kell odaérni, ez volt a lényeg, és akkor onnantól kezdve így elszabadult a pokol, ez volt a jellemző. Nyilván a korábbi időszakokban, amikor még nem lehetett inni, vagy nem volt annyira jellemző a gyerekekre, akkor nem, de hát azért ő viszonylag fiatalon már, úgy pláne összekerül egy csomó ilyen fiatal, akkor előbb-utóbb előkerült. Hát akkor még a cigi az tök természetes volt, meg az italok, meg minden, úgyhogy ezért szépen lassan ez így megjelent, és aztán utána a legvadabbnál vadabb ötletek előkerültek egy ilyen partin. Mi volt egy parti célja, az nagyon érdekes. Ez teljesen függött attól, hogy aki szervezte, az mennyire vett komolyan micsodát. Azért az, hogy vannak demokompók, vannak általában ilyen graphics, GFX kompók, vannak zenekompók, grafikai kompók, zenekompók, vannak mindenféle egyéb izék, az azért általában jellemző volt. Aztán mindenféle, emlékszem, hogy most így hirtelen beugrott, hogy volt, ahol volt lemez, bugyi, például kompó is, hogy valaki milyen szép lemez borítót tud rajzolni, ott is valamelyik grafikusunk egyszer-kétszer nyert díjakat. Tehát mindenféle competitionok voltak, nem volt ritka a teljesítménymentes, vagy számítógépes teljesítménymentes verseny sem, például az, hogy ki tud valamiből többet inni, vagy enni, ez inkább nem is tudom, mire hasonlított. Tehát valami fura kombinációja volt mondjuk egy ilyen
egy ilyen búcsúpartinak, meg egy ilyen vőlegények, vőlegények összejövetele. Szóval nem tudom. Én igazából sosem értettem, hogy ez micsoda, de jó volt. Erre emlékszem. Tehát mindig nagyon jól éreztem magam, jó volt, jó társaság volt. A vége felé kezdtek elborulni a dolgok kicsit. Tehát amikor már az emberek kicsit ittak, és akkor már volt egymás kilógatása az ablakon, és már nagyon sok furcsa dolog. De alapvetően, ami hajtott, az jó volt, azért a parti résztvevői és nagyon vegyesek voltak, tehát volt, aki tényleg azért jött oda, fókuszált, mondjuk egy kóder, vagy valami, hogy ő most akkor itt most leprogramozza, most befejezi ezért, és beadja, és kész, egész éjszaka fönn volt, és csinálja. A mai napig jellemző a partikra, látszik, vannak ilyen arcok. Volt, aki csak bulizni ment, tökre nem érdekelte semmi, csak így összejön másokkal. Volt, aki ott találkozott egyedül mondjuk a kapcsolataival, szóval ez sem volt ritka, hogy de jó, te is itt vagy, végre találkozunk, dumáljunk egy kicsit, hogy vagy, mit csinálsz, az meg egy ilyen emberi kapcsolatfejlesztés volt. Tehát ha mondjam ilyet, semmiképp sem nem szakmai konferenciának, tehát azt nem lehet rá mondani, hogy ott az emberek véleményt cseréltek ilyen algoritmusokról, meg kutatási irányokról, meg ilyesmit, tehát ilyenről szó nem volt, sőt, előadások is viszonylag ritkán voltak. Ez a mai parti stílus, hogy itt vannak ilyen előadás, meg olyan ilyesmi, ez egy ilyen újkori valami. A régi partikon, hát én egy darabra nem emlékszem, hogy ott ilyenekről lett volna szó, ott inkább összejöttünk, és hát mivel fiatalok szervezték egymásnak, ezért össze-vissza volt minden, nem, az időzítések így el voltak csúszva, tehát ott semmi nem úgy történt, ahogy kellett volna. Azért a gyerekek ezekben a kiközösítéses dolgokban elég durván tudják nyomni a dolgot. Tehát amint megvan egy csapat, hogyha az egy csapat, meg az egy kaszt, akkor aki nem abba tartozik, annak vége van. És itt egyébként ez nagyon jellemző volt. A Commodore 64-esek mi is mindig nagyon sokat gondoltunk magunkról. Volt is miért, mert ez egy jó platform volt. Ez egy nem olcsó, de jó platform volt. Az ilyen ZX spektrumok, meg hasonlókat, azokat úgy nagyjából lenézte például a Commodore 64-es világ, de olyan, tudod milyen volt, mint egy ilyen kellemetlen unokatestvér. Tehát, hogy tulajdonképpen tudtuk, hogy ők is ilyen jó fejek, de olyan bénák voltak valahogy, szarul voltak öltözve, meg most idézőjelben mondom, tehát az ZX Spectrum a Commodore 64-hez képest egy ilyen béna kacsa volt, de volt valamennyi respektje, ami abból is fakadhatott, hogy nagyon sokan arról a platformról jöttek például, sokan szerették a programozók, és egyébként egész jó meg voltak vele. Volt, akinek az volt a második gépe, vagy egész nyáron csak azon tudott dolgozni valamilyen okból kifolyólag, vagy azon játszott. A nagyobb baj szerintem az olyan platformokkal voltak, amik mondjuk szintén Commodore platformok voltak, de valami miatt úgy bénáztak, ami nem sikerült túl jól mondjuk a Commodore-nak sem. Ilyen például a plusz 4, az egy ilyen nagyon érdekes dolog volt. Na mai napig nem tudnak szerintem mit kezdeni vele a Commodore 64-esek, nem tudják eldönteni, hogy most szeressék vagy nem, mert van be jobb, van be rosszabb. Nekünk volt olyan tagunk, aki kódolt plusz 4-re, meg neki a kedvence volt a plusz 4-es, és gyakran átmentem hozzá játszani, és mindig gyönyörködtem mondjuk a színekben, de például azt nem tudtam megbocsátani neki, hogy milyen béna a hangja. Mai napig nem értem, hogy lehet egy újabb számítógépben rosszabb hangot beletenni. Tehát, hogy ez egy teljes öngyilkosság. És aztán persze, amikor megjelent az Amiga, az egy nagyon érdekes vízválasztó volt. Nekem is volt Amigám, sőt Amigán elkezdtünk játékot fejleszteni, még nem fejeztük be őket, mert akkor shiftelődtünk ki ebből a világból, de volt Amiga is, és az egy érdekes váltás volt. Arra nem lehetett azt mondani, hogy az nem jobb, mint egy Commodore 64, ez sehogy se lehetett, azt akárhonnan néztük. Azt szinte mindenki elismerte, viszont azt el kell neked mondjam, hogy az Amiga valamit kivett ebből a világból, ami azt hiszem, hogy talán ez a berhelés, ez az egyszerűség, ez a célra törő gondolkodás, ott sokkal több lett a lehetőség, sokkal színesebb lett minden, sokkal bonyolultabb lett minden, kicsit vesztett a kedvességéből is, szerintem. És ezért a 64-esek, meg az Amigások, azok a mai napig is amúgy, pláne most, amikor nagy retro korszak van, hát így imádják egymást, nincs semmi gond, most már ez van, de azért voltak itt is különbség, hogy Amigával persze ott az akármit meg tudsz csinálni, hát ezt ne azzal csináld meg, hanem ezzel a géppel itt a 4 MHz-ed van, meg nincs itt a 4 sztereó csatornád, de mit tudom én, hanem
nem tudom micsoda, nem tudom hányi szín volt rajta, 32 000, ha jól emlékszem, hogy valami ilyesmi. Tehát 16-ból old meg. Tehát, hogy egy kicsit ez benne volt. Hát a PC-k, azokat meg szerintem mindenki utálta. Tehát legalábbis még abban a Commodore-os időszakban engem beleértve, a mai napig nem szeretem egyébként a PC-ket, pedig mindenhol PC-k vannak. Az én megítélésem szerint a PC-k azok egy ilyen soha nem befejezett építkezés, ami olyan, mintha az ember tulajdonképpen soha nem költözné be a lakásodba, hanem állandóan építkeznél, még egy szint, nem működik a fűtés, áttekerem, bekapcsolom, kiesik az ajtó, visszarakom, tehát valahogy ilyen, nem egy ilyen egybe valami. Úgyhogy a PC és a Commodore-osok között ott azért nagyon nagy izött, pláne amíg a PC-k nem érték el azt a szintet például a hangban, amit kellett volna, meg állandó gúnytárgya volt az, hogy gyakorlatilag nincs egy rendes platform, tehát az a no gush, no demo, ugye, ilyen klasszikus, hogy mi az már, nem tudok megnézni egy demót, mert nem vettem meg valamit bele, hát ez egy vicc. Ugye C64 ez teljesen lehetetlen volt, Amigán meg szó-szó, memóriabővítés, stb. Ez nem volt elérhetetlen, mondjuk inkább így. Tehát ott volt egy ilyen vízválasztó, aztán a PC-s Amigás dologban már kevésbé tudok beleszólni, mert mondom, én egyébként nem szeretem a PC-ket, az Amigát szeretem, tehát ott nem is volt kérdés. Ez számomra ez a kettő egymás mellett. Arra az időszakra még emlékszem, amikor az Amigákon megjelenő demókat elkezdték PC-kre portolni, és úgy kezdtek a PC-k jobbak lenni kicsit. És akkor ott azért ott sok ember, ott az így úgy gyanús lett neki, hogy ez így nem lesz jó Commodore oldalon, hosszú távon, tehát egy utána nem tudták utolérni. De éppen nem olyan régen raktam föl a telefonom a Pinball Dreams-nek, az Amigás Pinball Dreams-nek egy remixét, most az a csengő hangon például. Szerintem nagyon sokat segített ennek a rendszernek a kialakulásában, ingyenesen voltak a cuccok, hogy az emberek egymás között tudták ezeket adni-venni, és annak ellenére, hogy a hardverek nem voltak mindenhol elérhetőek, azért az emberek föltalálták magukat, és szerintem az, hogy kreatív fejlesztőink vannak ma, az, hogy nagyon sokan ma már döntéshozói szinten tartanak cégtulajdonosok azok közül, akik akkor még ebben a világban nőttek föl, és szerintem ez egy alapvető hatással volt a szemléletükre is, illetve arra is, hogy mennyire terjesztették, vagy terjedt ez az egész számítástechnika az országban. Az, hogy ingyen voltak a szoftverek, és ez mennyit segített vajon, ezt nem tudom. Mivel, ahogy említettem, kevésbé is becsülték meg őket. Tehát nem tudom, hogy ez tényleg segítette, de abban biztos vagyok, hogy a hangulat, ami ezt így körülvette, az biztosan sokat segített neki. Amit nem segített, az például a számítógépeknek az ipari környezetben történő felhasználása, mert egyszer nem volt rá pénzek, nem volt annyi tudás, és ebben szerintem azért lemaradtunk. Tehát például pár éve olvastam valahol, hogy egy amerikai középiskolában még mindig egy Amiga irányítja a fűtést. Ez nálunk lehetetlen volt, mert senki nem vett ilyet a rendszerekben. Egyszer láttam a Benkő Lacit, az Omegának a billentyűsét, azt hiszem egy Commodore 64-je vagy Amigával midizni. Tehát ilyenek voltak, ilyen kis hajtások, ilyen vadhajtások, de meg én emlékszem, írtam ilyen mondjuk adóoptimalizáló szoftvert Commodore 64-re édesanyám vállalkozásához, tehát hogy voltak ilyen felhasználásai, de például hordozható Commodore 64-ekből alig volt, én egy felnőtt koromig nem láttam ilyet, most láttam egy ausztrál hirdetést, majd átküldöm neked, ami hordozható Commodore 64 hirdetés, és az, hogy egy ember egy medence partján a könyvelését csinálja, miközben ott a barátnője ott úszik a medencében, vagy hogy nem tudom, egy építkezésen ott nyomogassuk, hát ez teljes nonsens volt. Úgyhogy ezért én azt gondolom, hogy azért nem egységesen terítette be ez az egész a Magyarországot, de ránk, fiatalokra, gyerekekre biztos, hogy maradandó hatása volt. Biztos vagyok benne, hogy máshol tart a magyar informatika, hogyha ez nem lett volna benne, ez az életút. Máshogy gondolkodnának az emberek.
Ez azért van, mert velünk ez megtörtént, és én így gondolkodom, hogy a háborús veterán úgy gondolja, hogy szükség volt arra a háborúra, amiben harcolt ahhoz, hogy ma mindenki békében élhessen, tehát lehet, hogy ez azért van, tehát lehet, hogy ez szentimentális dolog, de úgy gondolom, hogy ez érdekes módon ez a mai napig működő és mindenkit összekötő kapocs. Tehát elmegyek egy üzleti tárgyalásra, a legkomolyabb bankba, a legnagyobb állami szervezethez, akármilyen, és kiderül, hogy akivel beszélgetek, az ugyanígy egy Commodore 64-es valaki volt annak idején, akkor már egész más szintről folytatódik a beszélgetés. Pedig egy kis számítógépről volt az egész. Hát akkoriban én annyira beleszerelmesedtem ezekbe a rendszerekbe, hogy én lógtam az iskolából csak azért, hogy írjuk a szoftvereket, vagy a demókat. A szüleim letettek az iskola ajtajában, elbúcsúztam tőlük, így elmentek az autóval, megvártam, amíg elfordulnak a sarkon, és nem mentem be, hanem felszálltam a metróra, és kimentem az Őrsezértérre, a Szílhez, és folytattuk a játékfejlesztést. Nem volt mindig könnyű ezeket így eltusolni, de sokszor voltam beteg, mondjuk így az iskolában. És rám ez alapvető hatással volt. Ami a legérdekesebb ebben az egészben, hogy milyen hatással volt rám, hogy azt megtanította nekem, és szerintem nagyon sok volt Commodore 64-es, vagy mondjuk inkább, hogy ilyen kis számítógépes, személyi számítógépes ember így van vele, megtanította nekem, hogy egy számítógéppel valahogy meg lehet csinálni a feladatot. Mindegy, hogy ez milyen számítógép, mindegy, hogy ez milyen interfész, mindegy, hogy az most hol van rajta a gomb, de valahogy meg lehet oldani. Tehát ezért, amikor mondjuk elénk raknak egy új szoftvert, még hogyha az nem is ergonomikus, még hogyha nem is értjük, hogy pontosan mi van benne, még ha más nyelven van, mindig rájövünk, hogy hogyan kell a problémát megoldani, míg azok a generációk, akik készen kapták ezeket a dolgokat, azok sokkal kevésbé találékonyak, hogy lefagynak, hogy most hol keressenek valamit, hol nyomják meg. Szoktam mosolyogni, amikor sci-fikben látom azt, hogy ott állnak egy ilyen krikszkrakszokat ábrázoló valami alien hajónak a interfésze előtt. Én valószínűleg ki tudnám találni, hogy mi történik rajta, de ez például egy nagyon komoly nyereség volt, illetve az is, hogy megtanultuk azt, hogy egy fix készletből kell dolgoznunk, és abból kell kihozni a legtöbbet. És hogyha erre még ráteszed mondjuk a kommunizmusnak ezt a verzióját, amit itt Európában akkor játszott Kelet-Európa, tehát az, hogy nincs tudsz, nem is lesz, ez van, ami most van, ebből kell kihozni a legtöbbet. És ez sokkal kreatívabbá tette a fejlesztőket, a grafikusokat, bárkit. A mai napig is egészen meglepő helyeken jönnek elő az ilyen jellegű tudások. Ugye akkoriban, hogyha valami játékot készítettünk, akkor az, hogy valami mondjuk elefánt volt, vagy egér, az kb. 5 pixelen múlott. Tehát, hogy most hova raktad azt az 5 darab pixelt. És ez a fajta tudás, ez a mai napig is megvan bennünk. Én például bizonyos dolgokról pillanatok alatt meg tudom mondani, hogy miért nem látok valamit mondjuk térben. Ránézek egy valamire, nem olyan régen egy szobrászművésszel beszélgettem, és ott mutatott nekem valamit, egy olyan ilyen kezdete volt valaminek, amit csinált, amiben ilyen cseppek lettek volna, és mondta nekem, hogy ezek ilyen cseppek, és mondom, hogy azért nem annyira látom rajta, és együtt kitaláltuk, hogy az lehet az oka, hogy az árnyék rossz oldalon van. Tehát ami egy ilyen C60-es időszakban kötelező volt, hogy az ember azt a 3 darab fekete pixelt hova tette, azon múlott, hogy valami kifelé lógott a képből, vagy befelé, gomb kinyomva, benyomva, fehér alul van, fekete fölül, vagy fekete fölül, fehér alul. És ezek olyan alapvető, ha tetszik, ilyen képzőművészeti ilyen tudás, vagy ilyen művészeti tudás, a mai napig használom, ha árnyékolok valamit, ha dolgozom a Photoshopba, vagy egy ilyen helyzetben, és ez zenénél, tehát én nem tudok kottát olvasni, mégis zenész voltam. És zenéket írtam, és a mai napig az, hogy hogyan épül fel egy számítógépen egy zene, hogy vannak a trackek, mi épül, mire, amiket önmagam tanultam meg, azokat a mai napig használom. Hallok egy zenét a rádióban, akkor észreveszem benne azokat az elemeket, amiket én is csináltam annak idején. Tehát szerintem ez egy olyan tudás,
ami így örökre benne marad az emberben, és alapvetően befolyásolja a gondolkodásmódját. Szerintem a szín az egy csomó hasonló érdeklődésű embernek a közössége volt. Még ma is az. De akkoriban ez a közösség, ez valahogy úgy szerveződött meg, hogy összekötött minket ugyanannak a platformnak, ugyanannak a technológiának a szeretete, és az, hogy amit alkotunk benne, az egymás számára elérhetővé tesszük. Kicsit úgy, mint egy ilyen alkotóközösség, vagy mint amikor a művészek összejárnak, és egy ilyen művészeti táborban végrehajtanak dolgokat, és egymásból inspirálódnak, egymás munkáját nézik. És egyben volt egy kis versengés benne, ami szintén segített abban, hogy meglegyen az izgalma. Tehát egy ilyen valami volt, amiben szerintem egy hatalmas előny volt, hogy teljesen önmagát kontrollálta. Nem volt fölöttálló erő, nem volt senki, aki megmondta, hogy mit csinálhatunk, meg mit nem, hanem teljesen mi alakítottuk saját magunknak. Tulajdonképpen olyan, mint hogyha a fantáziánkban bezártuk volna magunkat egy szigetre, és ott mi találjuk ki, hogy mik a játékszabályok. Én a magam fejébe 2 részre osztom a saját tevékenységemet. Az egyik az a demo készítése, és a Pride nevű csapatban a közreműködés. A másik pedig a játékkészítés, ami egy későbbi szakaszban jött. Ott volt egy Ultra Force nevű csapat, akit alapítottunk, és az már inkább egy cégszerű mondjuk kezdemény volt. Azért osztom ketté, mert mind a kettőtől mást kaptam. A demo írástól sokkal inkább egy közösségépítés, egy szabad kreativitás, ott voltak határidők, de sokkal lazábbak. A srácok nagyon rendesek voltak velem mindig. Általában, ha csináltam egy zenét, akkor nem azzal izélgettek, hogy miért ennyi a raster ideje, meg miért ne lehetne kevesebb. Általában vagy azt használták, vagy valami mást, valahogy megoldottuk, mindent megbeszéltünk. Tehát nem volt sok feszültség, nem volt ilyenekből. És ott ki tudtuk élni a kreativitásunkat. A játékfejlesztés oldalon ott viszont sokkal inkább éreztem a célt, hogy ezt most miért csináljuk. Sokkal projekt jellegűbb volt, sokkal határidő hangulatú, volt eleje, vége. Ugye egy demót azt addig írod, amíg lehet. Tehát egyszer csak vége van, mert nem akarsz több partot írni bele, vagy már eleged volt belőle, vagy mit tudom én, már elég nagy, vagy tudom én, de egy játéknak az eleje, vége, sztoria, íve, hibái, amiket ki kell javítani. Egy demóban nagyon kevés hibát javít az ember utólag, tehát az nem hiba, hanem az feature. De egy játéknál ott rengeteg minden, támogatni kell utána még akkor is, ha nem volt hálózatos, de azért csak voltak benne hibák. Tehát ezért ketté osztom. Ami a teljesítményeket illeti, én egy eléggé komoly ilyen zenei gyűjteményét hagytam magam után, a mai napig is ugye a High Voltage Seed Collection-ben megtalálható az összes, sajnos olyanok is, amiket én nem akartam oda tenni, csak a szabbarátom, aki föltette, az így megfogta az egészet és felmásolta, tehát vannak ilyen félkész zenéim publikálva, aminek nem örülök, de ilyenek voltak, tehát így elég szép mennyiséget csináltam. Meglepő módon időnként hallgatgatok, 1-2-be belehallgatok a mai napig is. Van egy játékzene, a Starbrain, ez a játéknak a neve, ezt pont a Szabbar és az Olival raktuk össze, ez egy érdekes dolog volt, ez kevésbé volt, tehát játékfejlesztés volt, de kevésbé ennek az Ultra Force-os csapatnak, hanem egy másik szál volt, és annak a zenéjére vagyok a legbüszkébb egyébként, tehát a mai napig visszahallgatom, és ez egy nagyon érett valami. Én nagy Depeche Mode rajongó voltam, és ez a kezdeti zenéimben azért igen erősen érezhető volt. Tehát, hogy visszahallgatva, hogy voltak dolgok, amiket lehetett volna akár egy kicsit vidámabbra csinálni, akár egy kicsit ütemesebbre, vagy nem tudom. De azok sokat de nagy hatással volt rám. Tehát arra vagyok a legbüszkébb. Voltak nagyon jó demóink, szerintem volt a Deep, a Mirror, ezek mind nagyon jó, szerintem nagyon jó demók voltak. Nem voltak annyira jól megdizájnolva, amit lehetett volna.
Tehát sokkal inkább ilyen part jellegűk voltak, de ennek szerintem az is megvolt az oka, hogy nagyon, nagyon szabadon dolgoztunk egymást, mert nem izélgettük egymást, és ezért tehát inkább mindenki megcsinálta a saját kis műhely munkáját, és jobban hasonlított egy olyasmire, hogy van egy kiállítás, akkor bemész egy szobába, és ott van egy szobor. Kimész az egy másik szobába, ott van egy festmény. Kimész és nem volt az egész így egy kurátor által így rendesen átrakva, de egyébként szép volt. Arra emlékszem, hogy a Szabolcsik írtak konvertereket, editorokat, néhány ilyen túlt, és ahhoz például időnként írtam zenét, hogy elkérték valamelyiket, és volt egy-kettő, ami nagyon jól sikerült, nagy napig is büszke vagyok rá, meg jó érzéssel tölt el, hogy emberek betöltöttek. Például volt egy Megatools nevezetű toolkészletünk, ami egy arra alapult, hogy nagyon gyorsan betöltődött. Ugye ez fontos volt, hogy az ember valamit akar tervezgetni, csinálni, akkor ne percekig kelljen várni rá, vagy több percig. És annak például az ilyen kezdő zenéje az nagyon-nagyon jellegzetes zene, és jó érzéssel töltött el, amikor mászkáltam ilyen partikon, és akkor meghallottam valamelyik gépről jellegzetes, így felcsengett és akkor tudtam, hogy ott most valaki épp gyorsan betölti a Megatools-t, és jó érzés volt, hogy a fejében összekötődött mondjuk ez a zene, a tartalommal, a dizájnnal, nem tudom, mivel ez egy ilyen, hát tök jó volt. Játékoknál van egy játékunk, a SOTE, a Shadow of the Evil, SOTE, és az egy kalandjáték, és a kalandjáték egy NRPG, fantasy RPG, és annak például nagyon sok részét terveztem. Emlékszem, hogy nyarakat azzal töltöttem, amit nem nagyon értett a családom, hogy amikor lementünk mondjuk ilyen strandokra, meg ilyesmi, akkor az árnyékban térképeket rajzoltam, meg ilyesmi. És abban egy gépet nem tudtam elvinni, úgyhogy sok időt eltöltöttem ezekkel. És az például az egyik szerintem legjobban sikerült ilyen RPG-nk, nagyon sok ötlet, nagyon jó pofa ötlet, sok jó pofa ötlet volt benne. Illetve van még egy érdekes játék, a Tetris, ami egy ilyen egymással versenyző tetriszes dolog volt, és arra emlékszem, hogy ahhoz valami nagyon extrém ötletet találtam ki, hogy van benne valami, nem is tudom, 50 perces zeném, vagy valami, ez valami őrület, és sose tudtam végighallgatni ezt egészet egyébként, ez így egybe, nem is tudom mennyi, de nagyon sok, lehet, nem 50 perc, kevesebb, de ilyen extrém, tehát nem ilyen 5-10 perc, nem sokkal hosszabb. És az úgy végigmegy a játék során. Tehát volt egy-két ilyen extrém dolog, amire külön büszke vagyok. Hát egy-két ilyen dologról tudok mesélni, nem vagyok nagy hardware mágus, tehát nálam ezerszer, milliószor több jó szakértő van. Néhány ilyen paramétert azért tudok mondani. Ugye nagyjából 1 MHz volt a képessége a CPU-nak, valaki készített rá hálózati modult jóval később, amikor már volt Ethernet, és ha jól emlékszem, akkor párhuzamosan 2 darab embert tudott kiszolgálni. Tehát, hogyha valaki meglátogatta a Commodore 64 által készített weboldalt, az 2 darab felhasználó. Tehát egyszerre szerintem ebből már nagyjából található, hogy milyen képességei voltak a gépnek, és ehhez képest az, hogy erre olyan élvezhető, dinamikus játékokat készítettek, ami alatt még zene is szólt, és egész megdöbbentő számítási képességeket, ez egy nagy hack az egész. A grafikai képességei érdekesek voltak, nagyon. Hogy viszonylag kevés színből dolgozott, de egy idő után rájöttek a programozók, hogy ha feláldoznak némi processzoridőt, akkor ezeket lehet rezektetni, ezeket a dolgokat, és elő lehet állítani az illúzióját annak, mint a több szín lenne. Ez nyilván járt egy kis remegéssel, egy kis ilyennel, olyannal, az a kompromisszumokkal, bizonyos dolgokat már akkor nem lehetett használni, csak így úgy lehetett használni, de azért itt elég jó teljesítményeket kihoztak a srácok, illetve gyakran sprite-ok átfedésével és más módszerekkel lehetett dolgozni. Emlékszem, hogy ugye a Commodore 64-nek volt egy kerete. Ugye benne elméletek úgy tervezték, hogy ott a kereten belül zajlik minden, de hát az nagyon nem tetszett a programozóknak, úgyhogy a keret lebontása az egy ilyen nulladik szintű belépő feladat volt a legtöbb programozónak, az, hogy valahogy megszabaduljon a kerettől, és kipakoljon dolgokat a keretre. Ez a végén olyan jól sikerült, hogy egy idő után már nem is foglalkozott senki az, hogy van keret. Tehát, hogy az úgy addig volt érdekes, amíg az ember be nem írt valamit, be nem töltött egy programot.
A zenei képességei azok nagyon érdekesek a C64-nek, én azzal foglalkoztam a legtöbbet, engem az érdekelt. Alapvetően 3 csatorna volt ebben a SID processzorban, és a zsenialitása szerintem abban, szerintem ez volt a legjobb húzás, hogy magának a processzornak a képességeiben volt az, hogy különböző fajta generált hanghullámokat tudott csinálni, ugye ezek a fűrészfog és négyzet és hasonló hanghullámok, aminek az összekeverésében aztán egészen izgalmas dolgokat lehetett kihozni. És ebből jöttek ki a dobszerű puffanások, mit tudom, a hegedűszerű magas hangok, a furuljaszerű izék, a basszusok, és akkor egy kis kreativitással már az ember sok mindent el tudott képzelni. És ami a C64-es, pontosabban a SID muzsikára jellemző ilyen kvartyogás, ilyen prrrr valami, az meg abból adódott, hogy nem volt elég a csatornák mennyisége a hangoknak a lejátszására, tehát ha az ember valami akkordot szeretett volna lejátszani, akkor azt csak úgy tudta megoldani, hogyha nem akart elhasználni az összes csatornát, hogy egy csatornán belül egy csatornán belül kellett vagy az akkordot elérni, ezt meg úgy lehetett csinálni, hogy marha gyorsan váltogatok a 3-4 hang között, amit mondjuk akkordként használok, és ebből jön ki ez a pürtyögés, amit az ember úgy hallja, hogy ez valami olyasmi akkord, de nem teljesen van rendben, mert nem egyszerre nyomod le a billentyűket, hanem csak ilyen nagyon gyorsan játszod ezeket. Viszont érdekes módon a mai zeneipar ezt kedveli, és nagyon gyakran használják, nagy örömömre, gyakran hallom a remixekben, számokban, hogy elő kerül egy ilyen C64-es rezegtetés. Ami nekem nagy kihívás volt, érdekes módon a demóknál nem volt semmi gond, 3 csatorna, el voltam vele, ott maximum annyi volt, hogy bizonyos editorokkal, például bizonyos editorok segítségével és zenéknek nagy raster ideje volt, sok basszust használtam, vagy mély izéket, ami sok processzort megzavált, azt nem szerették a kóderek, mert nem volt hely a többi dologra, és én persze szerettem, hogyha az a zeném telít ki mindent, tehát demóba kell másnak is hely. Tehát a legnagyobb kihívás az volt, hogy a játékokban viszont ott nem kapott az ember szabad kezet, mert sok mindent kellett még csinálni. Hangeffektek voltak, mindenféle egyéb dolgot be kellett ott játszani, ilyesmi. És ott például nagyon sokat küzdöttem azzal, hogy a gépnek a képességeit, azt hogyan tudom úgy tekergetni, hogy egy konstant zenei élményt adjak például 2 csatornán, az nagyon kevés. Úgy, hogy a harmadik csatornát mondjuk föntartsak hangeffekteknek, hasonlóknak, amik viszont passzoljanak a másikhoz, ne akadjanak össze, ne legyen furcsa, ne legyen bizarr, és ugye akkoriban nem is nagyon volt arra lehetőség, hogy az ember azt mondja, hogy na, én megírtam a zenét, tessék, kedves effekt készítő, itt van, azt old meg, nem érdekel, én vagyok a művész, te meg a alkalmazott művész, ilyen nem volt, nekem kellett még effekteket is csinálni, és az kemény meló volt. Olyan zenéket írni, amiben 2 csatorna, és még effekt, vagy esetleg 3 csatorna, de ha az effekt megszakítja, akkor ne legyen furcsa, hogy azonnal hiányzik. Amik már valahogy félúton voltak nem is tudom, a programozás, vagy ilyen nem is programozás, nem is tudom mi ez, ilyen kirakós játék és a zeneírás között. Aztán később Amigán emlékszem, hogy nagyon sokat küzdöttem azzal, hogy ott már digitális hangok is voltak, és akkor itt egy ilyen kis szinkron stúdiót otthon így összerakosgattam. Egy meghatározó élmény, amikor egy játékunkhoz Amigán készítettem hangeffekteket, és napokon keresztül nem tudtam előállítani a pergamenen sercegő lúttolnak a hangját. De semmivel. Nyilván a pergamen és a lúttol az nem működött, tehát ez semmi köze nem volt hozzá, és végül a pincéből felhozott fa és az azon végrehajtott fa fűrészelésnek a 10-szeresére felgyorsított verziója működött. És akkor ezek ilyen saját élmény volt, hogy rájöttem arra, készítem Foley artist, tehát rájöttem arra, hogy tulajdonképpen így kell egy ilyet megcsinálni. Úgyhogy nagyon sok kreativitás kellett hozzá. Volt egy olyan demo C64-en, ahol egy nő így ült és maszturbált. Ez nincs meg? És hát egyszerűen csak így ült, meztelenül, mellette volt egy számláló, és az volt a lényeg, hogy őt kellett izgatni. Na most ezt kétféleképpen lehetett, a joystick kellett hozzá, itt még talán a neve is passzolt szerintem a dologhoz, és tehát ott ilyen körbe kellett így forgatni, és akkor ott
élvezte a helyzetet. Viszont a fejlesztő nem így írta meg alapvetően a dolgot, hanem úgy, hogyha valaki nagyon bátor volt, egy kicsit kiúzta a joystickot, és kicsit benyálaszta az ujját, akkor a portot is lehetett így izgetni, és azzal is működött a dolog, csak arra volt esély, hogy esetleg tönkre megy. A port de jól működött. Viszonylag kevés, de ezek a hardware közeli ilyen jópofaságok, azok jók voltak. A cartridge-okkal is sok mindent lehetett csinálni, akkor megjelent az Atomic Power például, meg a Final Cartridge, azt hiszem ez volt neve. Azokkal, tehát az valami csoda volt. Tehát az, hogy mondjuk egy játékot, vagy egy demót a közepén megállítasz, és azt akár abban az állapotban el is tudod menteni, és ott bele tudsz nézni, hogy éppen akkor mi történik, hát ez ilyen kvantumfizika volt ahhoz képest, amikkel nekünk dolgoznunk kellett. Úgyhogy arra emlékszem, hogy az nagyon sokat lendített a fejlesztéseken ezek a hardware mahinációk. Szerintem azért működtették 10 évesek ezt az egész rendszert, mert olyan dolgokat kell csinálni, amit még senki nem látott. És ehhez az a fajta kreativitás kellett, ami minél idősebb az ember, annál jobban eltűnik belőle. Megszokásokból építkezik, az idősebb korosztály kockázatokat kerül, nem mer kipróbálni új dolgokat, egzisztenciális félelmei vannak, ezek a gyerekekben nincsenek. Gyakorlatilag teljesen félelem nélkül állnak az összes ilyen dolgnak, és ez annyira új volt, személyi számítógépet, egy cucc, ami több, mint egy kalkulátor, több, mint egy pénztárgép, otthon van, új dolgokat állít elő, semmiből zenét csinál. Hát emlékszem, hogy gyakorlatilag a 80-as években, ha valakinek volt egy ilyen kis szintetizátora, az már az Uber király volt, hogy belerakott néhány ceruzaelemet, amik kb. 15 percig bírtam működtetni, és akkor ez valami őrület. Tehát az, hogy ott egy gép, ami zenél, grafikát csinál, programokat futtat, ez egy csoda. És akkor ezt az egészet, ezt a csodát felfedezni, összekapcsolni dolgokkal, új dolgokra rávenni, ezt szerintem nem tudná csinálni még. Még azt mondanám, hogy szerintem egy egyetemistának is szerintem nagyobb kihívás, mint egy gyereknek, plusz ne felejtsük el, hogy nem volt hozzá semmilyen leírás, legalábbis én szerintem. Magyarán olyan időt rabló tevékenység, hogy az ember napokon keresztül azt az egy problémát próbálta megoldani, erre kinek van ideje felnőttként? Tudja, hogy nincs. Tehát biztos vagyok benne, hogy ezek együtt játszottak szerepet abban, hogy főleg gyerekek csinálták. És talán még egy dolog. A gyerekekben a kreativitás az nagyon ősi formában van jelen. Később, amikor felnőnek, akkor egyre rosszabb lesz a helyzet. Tehát emlékszem, amikor fiatal voltam, arról álmodtam nagyon gyakran este, hogy a házakon lévő szobrok, azok esténként lemásznak a házakról, és én gyűléseket tartanak így egymást. Ez ma már eszembe nem jutna. Éppen ez az, ami szerintem előre vitte ezt az időszakot, és nagyon érdekes egyébként a Jack Tramiel-lel, aki ugye a Commodore brandnek a megalkotója, láttam néhány interjút, nagyon érdekes, hogy az ő gondolkodásában nyoma nincsen ennek a fajta szemléletnek. Tehát ő rajta látszott, hogy ő egy üzletember, aki látott a piacon egy óriási rést, érezte, hogy na most már megérett egy platform arra, hogy esetleg legyen otthon az embereknek, úgy mint kávéfőzője is van, meg turmixgépe, ha legyen számítógépe is, és ő ebbe így belement. És nagyon érdekes, hogy ezek a fiatal srácok, ez a fiatal generáció, ezt tette valójában a Commodore 64-et egy ilyen ikonikus, emblematikus dologgá, és nem azok, akik elkészítették. Szerintem ez az, ami igazán érdekes benne. Talán az még egy érdekes dolog lehet, hogy ezek a csapatok, akik így a színen voltak, ezek között azért nem csak rivalizálás ment, hanem úgy, mint ma vállalatok között így cserélgettek is embereket. Tehát az egyik csapat fölvett valakit, a másik átment egy másik csapatba, és ezek nem mindig, de nagyon gyakran ilyen botrányos körülmények között történtek. Tehát mindig sokkal nagyobb volt a súlya.
hogy hallottad, hogy nem tudom kicsoda, már nem is ilyen, hanem olyan. Ne viccelj, hát ez nem lehet, hát ez kizárt dolog, hogy ő oda ment. Hát persze, hát ezek idióták, miért pont oda? Tehát, hogy egy csomó ilyen volt, és természetesen ezekből a csapatokból egy-két ilyen vezetőbb személyiség is úgy kiemelkedett. Nyilván nagyon gyakran a swapperek voltak ezek egyébként, úgy vettem észre, tehát hogy mivel hogy ők tartottak sokat kapcsolatot, a szociális erősebb volt, és akkor ott jobban megjelentek, és a programozó kóderek voltak azok, akik egy picit, mintha mindig háttérbe szorultak volna, ők amúgy is egy kicsit introvertáltabb emberkék voltak, és nyilvánvalóan ilyen grafikusok, designerek, zenészek, stb. Azok között meg volt, aki ez egy kicsit ilyen nagyobb dumás volt, de hogy ennek volt egy ilyen nagyon érdekes belső hangulata, meg dinamikája, hogy ezek a csapatok hogyan változtak, ki hova ment, mindegyiknek lettek ilyen kis jellemzői, hogy azok bunkók, azok jó fejek, azok meg sokan vannak, azok mindenkit fölvesznek, azok senkit nem vesznek föl, és akkor ez valahogy úgy alakulgatott, és valahogy ez adott ennek a dolognak egy ilyen kicsit olyan volt, mint a Trónok harca, vagy a Gyűrűk ura, hogy voltak ilyen kis fajok, és akkor meg ilyen kis csapatok, meg ilyen kis területek, és akkor azok úgy egymással mindig egy kicsit csatáztak, cserélgettek embereket, mindig változtatta ez a dinamikáját, és azt vettem észre, hogy ez tulajdonképpen olyan komolyabb teljesítmény nélkül is működött. Tehát, hogy nem volt arra szükség feltétlenül, hogy ezek 5 percenként játsanak egy demót, és akkor összemérjék az erejüket, hogy ki volt a jobb, hanem magában attól, hogy voltak a csapatok, a rá jellemző viselkedéssel, hogy azok éppen mit csinálnak, hogy működik ennek a dinamikája, bár ez ettől is működött. Tehát volt benne egy kicsit egy ilyen Pál utcai fiúkos elem is volt a dologban, hogy szerintem mi sokkal többet gondoltunk bele ezek mögött a csapatok mögé, de ez a csapat kohézió mögé, mint ami valójában benne volt. Viszont adott neki még egy ilyen extra ízesítést, hogy nem csak az, hogy játszunk a játékkal, hogy megcsináljuk a demót, hogy feltűrjük a valamit, hanem még van mellette egy ilyen csapat, hogy ki hova tartozik. És még csak azt se lehet mondani, hogy olyan nagyon sok hatás, vagy nem is tudom, talán azt sem lehet mondani, hogy a nagyon nagy kihatása lett volna annak, hogy ki mit csinál, mert nem arról volt szó, hogy ki kerül ki az olimpiai válogatottban, meg ki mehet a nem tudom hova, meg ki nem mehet, mert senki nem ment sehova, és semmilyen olimpiát nem nyert meg senki, hanem egyszerűen csak az, hogy mennyire szerettük ezt csinálni, mennyire szerette az egyik ember a másikat, mennyire szerettük a csapatokat, tetszett ez az ízesítés szerintem. Ez hozzájárult ez a szín hangulathoz, amit kérdeztél.